Jó napot kívánunk! Szeretettel köszöntöm vendégeinket. A pódium beszélgetések estünk ma 18. alkalommal kerül megrendezésre. Ez alkalommal a jövő felé nézünk várakozással, ebben az örömünkre szolgáló, a hagyományostól eltérő eseménytengerben. Egyre több ígéretes, derűs eseménnyel találkozunk, ami eddig hiányzott a politikából. Mai programunk vendégei Fekete Győr András, a Momentum mozgalom alapítója, a Félmillió Fiatal a Változásért mozgalom elindítója, és a Politikai Üldözetekért alapítvány alapítója. Ja. Bedő Dávid, politikus, 2022 és 26 között országgyűlési képviselő, a Momentum frakcióvezetője és elnökségi tagja. Lőcsei Lajos, politikus, 2022 és 26 között országgyűlési képviselő, 24-től a párt elnökségi tagja, alelnök. A Momentum mozgalom 2025-ben úgy döntött, hogy a kormányváltás és a rendszerváltás érdekében nem indul a 2026-os országgyűlési választáson. A döntés után mégsem hátralépés, hanem aktív kampány következett. Országjárás, a fiatalok megszólítása, mozgósítás és politikai jelenlét, mindez sajátista nélkül. Ez a fajta önzetlen hozzáállás nem megszokott Magyarországon, de nagyon tiszteletre méltó. Vendégeink igazi rendszerváltók, akik a rendszerváltásért küzdöttek, dolgoztak az elmúlt egy évben. A megérdemelt sikerük, az április 12-i választási eredmények közös örömünk. Köszönjük Önöknek is, hogy itt ma együtt örülhetünk ennek. Érdeklődve hallanánk arról, hogy lehet kampányolni úgy, hogy közben egy párt tudatosan kimarad a választási versenyből, mit jelent ma a politizálás a Momentum számára, és hogyan tervezik a politikai jövőjüket. Fekete Győr András a Félmillió Fiatal a Változásért mozgalomról, Bedő Dávid és Lőcsei Lajos pedig az elmúlt év intenzív vidéki jelenlétéről és tapasztalatairól beszél majd. A beszélgetést Horváth Tibor, a Kontroll újságírója, a szerkesztő műsorvezetője vezeti. Átadom a szót vendégeinknek. Köszönöm szépen a szót, annyira jó megkapni a mikrofont ennyi perc után. Szeretnék is élni ezzel, és pont arról beszélgettünk még így out of the recordba, tehát így a beszélgetés előtt, hogy annyi téma van, meg annyi újdonság, meg olyan most a magyar közélet. Turóczi Szabolcs jegyezte meg pár héttel ezelőtt a Magyar Hangba, hogy ehhez képest a Netflix olyan, mint az Izaura. Tehát, hogy annyira unalmas a magyar közélethez képest, és nincs is időnk igazából most már jó streaming csatornákat nézni, mert egyszerűen sokkal izgalmasabb az, ami kis hazánkban történik. És bele is csapnék először, Andrást szólítanám meg, ugye elhangzott ez a félmillió fiatal a változásért, amivel azért nagyon nagyot mentetek, és egyrészt azt mondd el nekem, hogy ez teljesen a te fejedből pattant ki, vagy egy közös együttgondolkodás szült ezt meg, és azért is kérdezném ezt külön, mert nálam ugye többen is jártak ebből a csapatból, Macsa volt az első interjú alanya a Kontrollban, nagyon nagy beszélgetés lett belőle, aztán ugye jött Kasztrendszer, Dóri, vele is nagyon jót beszélgettünk, aztán ugye jött Török Ádám is, a stand-upos Török Ádám, meg Matekos Hanna, szóval tényleg itt felvonult a színe java, és még van még olyan vendég, akit várunk. Hogy jött ez az egész, és miért gondoltad azt, hogy ez nagyon fontos, vagy döntő lehet a 26-os választásban? Mielőtt ebbe belemennénk, csak hadd jegyezzem meg, hogy egy házasságkötő terembe kerültünk talán, ami engem emlékeztet arra a kötelességemre, hogy most nyáron kell összeházasodnom a kedvesemmel, mennyasszonyommal, mert a választási, hát kell, nem kell, de érdemes, szükségszerű, célszerű. Úgyhogy van egy közös gyermekünk, ráadásul második kerületi polgármesteri hivatalt néztem ki, de ez lehet, hogy jobban megtetszik, főleg, hogyha jó élményeket szerzünk ma itt délután közösen. Először is mindenkinek nagyon gratulálok április 12-éhez. Rendszert váltottunk, korszakot váltottunk,
politikai generációt is váltottunk, és bízunk benne, hogy politikai kultúrát is váltunk. Beszélünk majd erről szerintem, hogy ki mit vár ettől a következő 4 évtől, 8 évtől, több évtizedtől, mert nekem is vannak komoly várakozásaim, de mindenképpen szerettem volna gratulálni és megköszönni mindenkinek az ebben való aktív részvételt. Gondolom sokan voltak, akik szavazatszámlálók voltak, fürkészek voltak, őrszemek voltak, itt-ott, aktivisták voltak. Úgyhogy igazi nemzeti összefogás, egy igazi nemzeti együttműködést valósított meg ez a világ. A kérdésedre rátérve. Tavaly nyáron fesztiválról fesztiválra jártam, és jártunk a párommal, meg barátokkal, és ugye zúgott a mocskos Fidesz minden koncerten. Gyakorlatilag minden szám között, egészen elképesztő volt, és a következő hónapokban figyeltem és néztem a Fidesznek a kommunikációját, meg a stratégiáját, és én azt láttam, és azt tapasztaltam, hogy Orbán Viktoréknak az volt az érdekük, hogy a fiatalok maradjanak otthon. Láttuk a számokat. A számok azt mutatták, hogy a fiatalok körében a rendszer ellenzéki attitűd az 4/5-ös. Tehát 85% a 30 év alattiaknak azt mondta a közvéleménykutatóknak, hogy ő változást szeretne. Na de itt jött a csavar, mert hogy azt is tudtuk a történelemből, és az más országokra is igaz, hogy a fiataloknak a részvételi hajlandósága, tehát hogy elmennek-e szavazni, az 50% körül szokott alakulni. Tehát, hogy itt tényleg hatalmas rejtett tartaléka van valójában a rendszerváltó erőknek. Ezt nyilván tudta a Fidesz is, meg tudtuk mi is. És akkor született meg az a gondolat és az a célkitűzés, hogy el kell vinni minden fiatalt szavazni. Ez volt az első mondás. Na de hogyan? És nyilván én is együtt dolgozom egy tímmel, egy stábbal, egy csapattal, és akkor elkezdtünk ezen gondolkodni, és arra jutottunk, hogy egy influencer alapú kampányt, mozgósító kampányt kell csinálni. És akkor én is tiktokozom, de megmondom nektek őszintén, hogy 2 hónappal ezelőttig én ezeknek az influencereknek a 90%-áról soha nem hallottam. És akkor elkezdtük szépen végignézni, hogy kik vannak. Kigyűjtöttünk egy 110 elemű listát, és akkor elkezdtünk szépen végigmenni az influencereken, és nekem Vályi Pista, Vályi István, biztos sokaknak sok mindent mond, ő segített nagyon sokat, ő megkeresett engem proaktívan a Facebookon, hogy követ engem, nézi a bejegyzésemet, nagyon egyetért, én megmondtam neki, hogy akkor találkozzunk és kávézzunk, mondtam neki az ötletet, ő pedig mondta, hogy hát a Molnár Áront is ez biztos érdekelni, akkor összeköt. Jó, oké, akkor a Kastrancer Dórit is biztosan. Akkor én a Macsát elhívtam külön, tehát tudjátok, itt szépen úgy emberről emberre, meg szájról szájra végigmentünk, és terjedt ez a történet, és akkor egyszer csak összejöttünk erre a Nerolopi nevű társasjátékra, ott az irodában. 7 órát eltöltöttünk egy asztal körül, volt egyszer-kétszer pisiszünet, de végig nyomtuk, itt a maszkok mögött ültünk, és ott nagyon összerázódott ez a csapat. Abból lett egy szignálcset, és abból elkezdett egy csapat, aztán egy mozgalom formálódni. És ez a Török Ádám, utána, meg a Mayday Fanni már ott volt, a Oliver Báj. Odett is ott volt, elfelejtettem. Odett is ott volt, nálatok is volt járt. bent a kontrollban. Tehát nagyon sokan elkezdtek ehhez kapcsolódni, és aztán végül 40-valahány, egyébként Turóci Szabi is, 40-valahány tartalomgyártó, influencer, művész, zenész csatlakozott végül fel erre a mozgalomra. Közel 50 milliós elérést generáltak a tartalmaink összesítve. 3 hét alatt közel 100 000-en iratkoztak fel a csatornáinkra. Instagram, nem a TikTok, az Instagram volt ennek a központi eleme és központja, mindennek az origója. És nagyon, nagyon élveztük a fiatalokkal ezt az egész kampányt. És a Rendszerbontó nagy koncertben csúcsosodott ki tényleg az utolsó előtti nap. Ezt a Puzsér Roberték szervezték, ezek iszonyatosan nagyszerű esemény volt, és mi is ott voltunk, hogy 40 000 Fachner matricát osztottunk 4 óra alatt, és hát én elképesztő kavalkád volt, nyilván éreztük akkor már azért egy több hete, hogy ez nagyon meg lesz, és akkor ezzel zárom, bocsánat, hogy Orbán Viktor, aki Nagy Imre újratemetésen elmondott beszédétől eljutott oda, hogy a Dopemannél zárja miniszterelnöki karrierjét, úgyhogy szép pályaív.
ő ott azt találta mondani, amikor elemezgették az adatokat, hogy a 30 év alatt nekik 13%-uk volt, és őket a fiatalok győzték le. Velük a fiatalok mosták fel a padlót. Én meg csak annyit mondtam rá, hogy ámen. Ez egy kivételes pillanat, hogy nem hazudott a miniszterelnök úr, ugye? Tehát azért ez tényleg mindenképpen ritka. A másik, ami szerintem kulcsfontosságú volt, és nyilván Magyar Péternél is ez visszajött, hiszen ő 700 beszédet tartott az országba keresztül kasul. Nem tudom, hogy emlékeztek rá, volt egy nagyon jó posztja, sok jó posztja volt persze nyilván, de hogy Magyarországon bepontozta, bepöttyözte azokat a helyeket, ahol ő járt, és ahol Orbán Viktornak sikerült megfordulnia. És az is vicces volt, hogy Magyar Péternek voltak olyan napja, amikor ugye 7 helyen is föllépett, az utolsó héten már volt ilyen is, de a 6-okat meg az 5-öket, azokat simán vitte. És mindenhol sehol nem volt rövidebb a beszéde. Én voltam olyanon is, ahol egy 400 fős faluban volt, és ott is 50 percet beszélt, de néhol 1 órát is meghaladta. Az Orbán meg a napi 1,5 órás beszédektől már kezdett berekedni. Tehát azért ez is mutatta, hogy azért kicsit mások az energiák. Viszont ha már országjárás, akkor mindenképpen Lajost is és Dávidot is meg kell, hogy szólítsam, hiszen ti is azért felülkerekedtetek, és szerintem arra jöttetek rá, hogy maga ez a parlamenti politizálás a NER időszakában az egy ilyen teljesen felesleges ilyen passzív időtöltésé vált, mert értelme, ugye, meg hatékonysága nem nagyon lehetett, illetve annyit lehetett elérni, hogy, és majd erre is térjünk ki, hogy a bolsevik házmester mentalitású Kövér László házelnök, hogy mennyi bírságot szabott ki rátok, majd szerintem ezt se hagyjuk ki, mert az valami elképesztő összegek jöhetnek ki a végén. Ezt szeretném kérdezni, hogy mikor szántátok rá magatokat, hogy jó, akkor elindulunk, és elmegyünk, és felszámoljuk mondjuk azt a sztereotípiát is, hogy vidéken sokkal egyszerűbbek, meg megvezethetőbbek, meg manipulálhatóbbak az emberek, mert ha ez tényleg így lenne, akkor viszont nem lett volna rendszerváltozás április 12-én. Valami ott is változott, és szerintem ti ezt valószínűleg megtapasztalhattátok így elég közelről is. Én is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm a meghívást is a szervezőknek. Ennek az országjárásnak elég egyszerű története van valójában. Ugyanis amikor júniusban, még június előtt, mielőtt eldöntöttük azt, hogy nem indulunk a választásokon, már akkor készültünk tervekkel, hogy jó, ha nem indulunk a választásokon, rendben, ez így helyes, de mit fogunk csinálni helyette? Mert nem azok a srácok vagyunk, akik utána egy évig ülnek a kezükön, és akkor nézik a partvonalról az eseményeket, hanem úgy voltunk vele, hogy érdemben hozzá szeretnénk járulni ahhoz, hogy rendszerváltás legyen ebben az országban. És akkor így tulajdonképpen építettünk egy kampánytervet, aminek nagyon-nagyon sok eleme volt, és ez volt az egyik eleme. Az volt a konkrét javaslat az elnökség felé, hogy csináljuk egy kampányt a 100 legfideszesebb településen az országban. Azzal a céllal, hogy tulajdonképpen menjünk be az Oroszlán barlangjába, és próbáljuk meg ott legyőzni az ellenfelet, ahol a legerősebb. Ez egy igazi ilyen kis momentumos kihívás, és így indult ez a gondolatmenet tulajdonképpen. Menjünk el oda szórólapozni, kopogtatni, beszélgessünk az emberekkel. És akkor ezt fejlesztettük tulajdonképpen tovább azzal, hogy úgy menjünk el, hogy ezeket a hogy hosszabb beszélgetéseket folytatunk az emberekkel, kikérjük a véleményüket, és megpróbáljuk az igazán fideszeseket is megváltoztatni, úgymond a véleményüket megváltoztatni, és meglátjuk, hogy mit szólnak. És nem csak, hogy megpróbálják megváltoztatni a véleményüket, hanem megpróbálják egy kicsit jobban megérteni azt is, hogy miért szavaz valaki ennyi év után továbbra is a Fideszre. Mi az, ami motiválja ezeket az embereket, mert hogyha valaki nézte a videóimat, meg a Lajos videóit, akkor láthatta, hogy nem úgy mentünk oda, hogy na hát itt az elmúlt 16 évben ez volt rossz, meg az volt rossz, hanem kérdéseket tettünk fel. Mint valami riporter, de hát egy nagyon elfogult riporterek voltunk nyilvánvalóan, mert hogy azért volt egy ilyen rávezetési szándékunk tulajdonképpen ezzel az egésszel, és akkor innen indult ez az egész, hogy akkor menjünk el ezekre a településekre, beszélgessünk az emberekkel, és nézzük meg, hogy mi történik. És aztán szerintem én biztosan azt tudom mondani, aztán Lajos is elmondja, hogy számomra váratlan volt az, hogy mennyi embert érdekeltek ezek a videók. És Andris is elmondta itt, hogy 50 millióan látták összességében.
a Lajos is, nem tudom, hogy te összeszámolta, de mi pont egy pár hete számoltuk össze, hogy a 3 fő platformon, TikTokon, YouTube-on és Facebookon 45 millió nézettség volt. Az összes videón, nyilván nekünk elég sok videónk volt azért. Szóval, hogy nagyon érdekelte az embereket, és ez kicsit váratlanul ért, de nagyon örültem neki természetesen, és akkor úgy voltunk vele, hogy akkor ezt a választások végéig kell csinálni, az egészen az utolsó napig, és akkor most meg úgy vagyok vele, hogy most is folytatni kell ezt a dolgot. Én jövő héten megyek Borsod megyébe, és ott folytatom az országjárásomat, hogy a választások után felmérjem egy kicsit, hogy most hogy vannak az emberek, a fideszesek mennyire szoronganak, mennyire félnek, és egy kicsit megpróbálni itt betemetni az árkokat, hidakat építeni, hogy gyógyuljon ez a nemzet. Én is nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy itt lehetek önök között, és beszélgethetünk. Hát talán egy kicsit hátralépve egyet, hogy honnan pattant ki ez az egész történet, hogy mi nem indulunk a választáson, mert ugye mégis egy pártnak ugye ez a feladata, hogy elinduljon választásokon, és ugye közfeladatot gyakoroljon, és hozzájusson olyan dolgokhoz, ami által befolyásolja az embereknek a hétköznapjait. Ugye nekünk, vagy nekem leginkább akkor fogalmazódott meg bennem ez a gondolat, amikor volt a tavaszi nagytakarítás, és ugye beharangozta ugye Orbán Viktor az ő tavaszi nagytakarítását, és ugye jött a gyülekezési jog csorbításra, és ott már forrott bennünk egy gondolat, hogy akár még magánemberként, nem még hogy képviselőként nem tehetjük meg azt, hogy csak bemegyünk a parlamentbe, és nyomunk egy nem gombot. Ott elhatároztuk, hogy akkor egy sokkal drasztikusabb megoldást választunk. Ekkor jött ugye a parlamenti füstgyertyázás Dáviddal és Hatházi Ákossal, majd azt követően ugye jöttek a hídlezárások, az utcai jelenlétek, az utcai tüntetések, és ott nekem jött egy felismerés, hogy nagyon sok emberrel beszélgettünk, találkoztunk, és nagyon sokan odajöttek, hogy köszönjük szépen képviselő úr, hogy így kiállnak értünk, és szeretjük a Momentumot is, de most kormányt kell váltani. És ekkor jött nekem is egy ilyen felismerés, hogy egy ilyen történelmi pillanat kezdett kialakulni, és mi ennek a történelmi pillanatnak és a folyamatnak nem lettünk valamilyen szinten gátlói, hanem inkább segítői. Ugye itt jött a párton belül is egy közös gondolkodás, már akkor beszélgetés arról, hogy akkor hogyan tehetünk legtöbbet a kormányváltásért, majd azt követően a rendszerváltásért, és arra a döntésre jutottunk, hogy akkor nem indulunk ezen a választáson, és minden erőforrásunkat, emberi mi voltunkat, tapasztalatunkat a kormányváltás oltárán áldozzuk fel. És ennek lett az eredmény az április 12-i, vagy azt követően 13-ai közös siker. Nem volt az egyszerű feladat párton belül sem megvívni ezt a csatát. Ilyenkor minden politikusnak, politikai pártnak azért megvan a saját felelőssége. Ugye láthattátok ti is, azért többen elindultak ezen a választáson, nem érezték ennek a történelmi pillanatnak a súlyát, és most ott tartanak, ahol tartanak. És hogy mit várunk valamilyen szinten a kormányváltás után, talán ilyen kérdésed is volt, hogy mit várunk a jövőtől? Volt, nem volt, hogy lesz. Hát ugye valamilyen szinten azt gondolom, hogy az egyik nagy feladatot ugye elvégeztük, mert ugye, ahogy Dávid is beszámolt ugye a vidéki járásairól, én Heves megyében élek, délhevesi térségben, szóval én nem láttam, nem hallottam, hanem saját bőrömön tapasztaltam azt, és tapasztalom, hogy egy ilyen kis településen az elmúlt 16 év hűbéri rendszer, egy kiskirályi rendszer, az hogyan épült ki, és hogyan befolyásolta, hogyan tartja sakban magyar honfitársaink ezreit, százezreit. És az első lépcsőfokot valamilyen szinten megléptük, hogy most kormányváltás van, és ugye most azért is kezdünk bele egy második körös országjárásban, hogy ez az elmúlt 16 év azért rengeteg sebet hagyott az emberek lelkébe. És számomra ott kezdődik az első igazi rendszerváltás, hogy azért az emberek egymás felé tudnak, egymás szemébe tudnak őszintén nézni, és hogy mindegy az, hogy ki milyen politikai nézeteket vall, hanem azt gondolom, hogy közös a haza, közös a nemzet, és közösnek kell lenni a jövőnknek is. És azokat az árkokat, amit az elmúlt 16 évben a Fidesz rendszer valamilyen szinten közénk vájt, éket vert, magyar és magyar közé, roma és roma közé, vidék és budapesti közé, én azt gondolom, hogy nekünk ebben kell, hogy most részesei legyünk, és ezeket az árkokat kell majd
valamilyen szinten betemettünk, akár egy újabb kézfogással, akár egy újabb őszinte beszélgetéssel. Hát épp nekem tegnap volt az első országjárásom, és nagyon sok megváltozott az elmúlt 1 hónap alatt, és hatalmas felelősség van most a jelenlegi kormányon, és én azt gondolom, hogy ezek a beszélgetések és újra ezek felé, az emberek felé fordulás, én azt gondolom, hogy jótékony hatással lehet a nemzetre, hiszen most egy gyógyulási folyamat van. És nekünk ebben van szerintem első körben, akár nekem is, mint volt parlamenti képviselő, a feladatom. Igen. Amit viszont kérdeztem, hogy te azt hogy tapasztaltad, hiszen az a sztereotípia sokakban élt, hogy a vidékieket, az egyszerűbb embereket, akik jobban ki vannak szolgáltatva anyagilag, legyenek azok közmunkások vagy tartós munkanélküliek, hogy kilóra meg tudja venni a Fidesz. És ettől azért okkal tartottak sokan 2026-ban is. Te mit tapasztaltál, és mitől változott ez meg a te benyomásod szerint? Sokat gondolkodtunk mi is azon, hogy ezeken a vidéki településeken azért 20-30%-ot veszített a Fidesz ezen a választáson. Remélem, hogy azért mi is részese vagyunk annak, akár azokon a településeken, ahol voltunk, mert higgyék el, nekem nagyon sok beszélgetésen vagyunk túl, nagyon sok kézfogáson, és nagyon sok embert sikerült elbizonytalanítani, és lehet, hogy a végén odahúzták az X-et, ahova kellett. De ugye azt ne felejtsük el, hogy ennek a rendszernek az egyik alappillére, a bástyája, azért mégiscsak azok a vidéki településen élők. Én azt szoktam ilyenkor mondani, hogy ez a 21. századi modern rabszolgatartás. Ugye van a polgármester, vannak a helyi kiskirályok, a nagyvállalkozók, a nemzetiségi önkormányzatok, van egy közmunkaprogram, ami által az embereket egy ilyen kiszolgáltatott viszonyt tartottak fenn, és ennek a rendszernek most is az utolsó bástyája volt. Voltak ezek a kis települések. És ugye ne felejtsük el azt sem, hogy a propaganda az öl, butét és nyomorban tart. Azért, amíg éveken keresztül egy hírcsatornából tájékozódik az ember, azért az át tudja fordítani az ő gondolkodását. És már most látjuk, hogy 1 hónap után hogy meg tudott változni, hiszen már tegnapi tapasztalatom az, hogy most már nem félnek az emberek a háborútól. Sőt, szimpatikussá kezd válni Magyar Péter, sőt, elvárásaik vannak. Szóval 16 év agymosás, hűbéri rendszer, kiszolgáltatottság, teljes kilátástalanságba sodort egy nagyon nagy társadalmi réteget, és ezek leginkább a vidéken élő magyar honfitársaink, holott ugye a Fidesz mindig azt hangoztat, hogy a vidék pártja, holott leépítette, kiszolgáltatta, nyomorban hagyta a saját szavazóit. És ami miatt mégis sikerült ez valamilyen szinten megváltozni, és akár 20-30%-kal is kevesebbet kapott a Fidesz. Egyrészt szerintem köszönhető akár a mi munkánknak, egyrészt köszönhető az elmúlt 4-5 év gazdasági válságának, és egyszerűen betornyosultak azok a problémák, kicsúcsosodtak a problémák, amik most valamilyen szinten átbillentették nagyon sok honfitársunknak a gondolkodását és a szavazói hajlamát, mert bár félnek ezek az emberek, és féltek a bizonytalantól, de mégis egy pici nüanszal mégis azért sikerült sok embernek átbillennie. És ez köszönhető azoknak a helyi embereknek, akik helyi szinten merték felvállalni az ő politikai hovatartozását. Mert azért valljuk be őszintén, itt Budapesten, ebben a buborékban, ahol mindenki szinte ellenzéki, és egy ilyen várban vagyunk, ami véd bennünket, a szabad vélemény nyilvánításunkat megejthetjük, azért vidéken, egy kis településen kétszer meggondolja az ember, hogy hogyan és miként nyilvánul meg, mert a retorzió még a mai napig is jelen van, hiába váltottunk kormányt. És köszönet ezeknek az embereknek, akik merték felvállalni, és szerveződtek, a helyi Tisza-szigetek szerveződtek, régi ellenzékiek már bátrabban nyilvánultak meg, és azért minél több és minél erősebb kapocs tartja össze ezeket az ellenzéki magokat, azért előbb-utóbb ez kezd kiszélesedni. És ez megfordította valamilyen szinten az ott élőket is. Bátorságot adott a helyi embereknek, hogy ők is merjék felvállalni a kormányváltó attitűdöt. Amit megmondtál, arra rá kell, hogy kapcsolódjak egy személyes élménnyel, hogy megváltozott az embereknek a vélekedése, meg hát különben megváltozott a közmédia is, pont ma erről írtam egy cikket a Control.hu-n, hogy azért most már nem olyan a híradó, hogy azért kapcsoljuk be, hogy ma mekkorát hazudtok, meg ma milyen katasztrofális híradót próbáljátok butítani a tömegeket. Nekem van egy 101 éves pótnagymamám, Sátoraljaújhelyen él, és hát nyilván, mivel nem internetezik, ő is benne volt ebben a Tények, M1,
ilyen Bermuda kétszög, háromszögben, és ugye 13-án volt Magyar Péternek ez a több mint 3 órás nemzetközi sajtótájékoztatója, amit élőben adott az M1. Hát szerintem annyi M1-et nem néztünk az elmúlt 16 éven összesen, mint akkor. Sőt, a fideszes barátaimnak azt javaslom, hogy most is remélem most is M1-et néznek. Igen. És másnap nem sokkal később beszélgettünk, és azt mondta, hogy hát ez a Magyar Péter, ez nem is őrült például. Neki az volt az első benyomása, nem vett elő szíjat se a sajtótájékoztató alatt, nem bántalmazott nőket, tehát hogy semmi olyasmi nem jött vissza, amivel őt 2 éve etette ez a borzadályos közmédiának csúfolt valami, ami itt kialakult. Ez is egy érdekes dolog, meg én a Pap Dánielt elég régóta ismerem, még egyetemi címbora volt, de még amikor ember volt abból az időszakból. Tehát ugye ő az MTV a vezérigazgatója, és hát az egyik legsúlyosabb vétkek tapadnak a nevéhez, meg ahogy ugye ezt láttátok ti is, ahogy ez működik. Viszont amiről beszéltünk, hogy tényleg nap mint nap jönnek föl egyre keményebb ügyek, ugye most köztársasági elnök úrnak is megfogalmazta a miniszterelnök, hogy ezt a kegyelmi aktákat legyen már szíves akkor így közkincsé tenni, és ezzel kapcsolatban olvastam Andrásnak a friss posztját, hogy, és itt ugye azért nem finomkodtál te sem, hogy javaslatot tettél Novák Katalinnak, hogy válaszoljon arra, hogy kinek az utasítására adott kegyelmet a bicskei pedofil rémet fedező Kónya Endre ügyében, és hogy ne várja meg azt a pillanatot, amikor majd egy erre felállított parlamenti bizottság előtt kötelező lesz megjelennie. És tényleg a NER azért úgy nem zárult rá április 12-én, hogy ezek a gyalázatok azért még sokáig közöttünk lesznek, és az, hogy ezeket valamilyen szinten helyre tudjuk tenni, ahhoz egy ilyen fajta hozzáállás kell, amit például te is itt most a közösségi oldaladon mutattál. Egyrészt ezt akarom tőled megkérdezni, hogy mennyire tud ez hatékony lenni, hiszen rengetegen követik ugye az oldaladat, most már majdnem 220 000-nél van a követők száma a Facebook oldaladon, és hogy mit mondasz azoknak, mert vannak ezek az átlagos reflexek, hogy hát ez a Magyar Péter túl kemény, meg túl drasztikus, nem kéne már itt békülékének lenni, de hát ugye tudjuk jól, hogy a Fidesz-szel nem lehet eléggé keménynek lenni szerintem, meg a rendszerváltása megtörtént, annak van egy hozadéka, hogy nem finomkodunk úgy, illetve sokan beszélnek arról, hogy ezt ne csesszük úgy el ezt a rendszerváltást, ahogy sikerült a 89-90-eset, meg a 2010-es fülkeforradalmat is elszúrni, tehát most ezt harmadjára valahogy meg kéne csinálni így rendesen. Tiéd a szó. De sok kérdést fogalmaztál meg ebben, vagy legalábbis nagyon sok gondolatom lett tőle. Tehát az első az az, hogy valami ilyesmit nyilatkozott Novák Katalin talán tavaly, hogy 1,5 pokoli év van mögötte. Valami ilyesmit, ugye? És ugye erről írtam, hogy 1,5 pokoli év lesz előtte is, hogyha nem lép a nyilvánosság elé, és nem árulja el, hogy kinek az utasítására, vagy kiknek az utasítására adott kegyelmet. Kónya Endrének. És ő egyelőre hallgat, nem akarok, nem is tudok a fejébe látni, és ehhez kapcsolatban szeretném azt elmondani nektek, hogy a vizsgálóbizottság az egy nagyon fontos és jó eszköz tud lenni. Én emlékszem, a német parlamentben volt lehetőségem gyakornokként dolgozni az akkori kormánypártok egyik frakció vezetőjénél, Hans-Peter Friedrichnél. És ott működik ez a kultúra a német parlamentben, hogy vizsgáló bizottságokat állítanak fel, és az egyik ügy az arról szólt, hogy Angela Merkelnek a telefonját, azt lehallgatták az amerikai titkosszolgálatok, és velük egyébként partnerségben a németek is belehallgattak a kancellárasszony beszélgetéseibe, és ez úgy nem annyira tetszett így tájékoztatás hiányában a kancellárasszonynak, és ezt vizsgálta ki a vizsgálóbizottság. És ott ült a német információs hivatal, tehát a német CIA-nek, meg a német FBI-nak, az ottani alkotmányvédelmi hivatalnak a vezetője. Hát őket úgy meggrillezték ott politikailag, hogy azt elképzelni nem tudjátok. Én ott ültem bent a hallgatóságban, hát élmény volt. Tehát hogy így tényleg ott ültek ezek az emberek, mindenható urak a hivatalokban, és hogy összementek, mert ott volt a nyilvánossággal. Tehát a német nép képviselői kérték őket számon. Azért, mert a megválasztott német kancellárral szemben egyébként konspiráltak. Szóval, hogy, és a magyar kultúrából ez ugye hiányzott. Voltak ilyen vizsgálóbizottságok, de már, hát én éltem már, de hát nem követtem akkor meg a politikát, de soha nem volt hatása ezeknek, soha nem volt eredménye. Most 5 ilyet hozott létre a Tisza, ebből az egyik a kegyelmi ügyet vizsgáló bizottság, ahol kötelező lesz
Novák Katalinnak, remélem, hogy Lévai Anikónak, remélem Orbán Viktornak és Balogh Zoltánnak részt vennie. Ugye, ha nem vesznek részt, akkor majd rendőrségi elővezetéssel kell részt venniük, és az Isten adta nép által megválasztott képviselőknek a kérdéseire válaszolni. Mégiscsak ez egy olyan botrány volt, ami mélységesen felkavarta Magyarországot, fideszeseket, mindenki. Tehát, hogy azért azt is értsük meg, hogy ez nem egy akkori ellenzéki történet volt. Ez a fideszeseket, ez minden honpolgárt felkavart. Mindenki válaszokat követelt. Nem teheti azt meg az akkori államfő, aki egyébként súlyosan szégyent hozott a államfői hivatalra. Megjegyzem, hogy hallgat ebben az ügyben. Úgyhogy én sokat várok a vizsgálóbizottságoktól ilyen szempontból. Ugye jogi értelemben vett eredmény ezeknek nem lehet, az majd egy bírósági ítéletnek tud lenni egyéb ügyekben, de mégiscsak a politikai felelősségre vonás, a politikai igazság, az elszámoltatás tekintetében nagyon fontosak tudnak ezek lenni. Úgyhogy ez az egyik gondolatom, és aztán amit még pedzegettél, az mi is volt, bocsánat? Hogy nem túl... Nem. Hát, hogy mondjam, szóval én a Politikai Üldözöttekért Alapítványnak is az alapítója vagyok. És itt ő például az elsősorban Csögör Péter, aki gazdasági főnyomozó volt Pest megyében. És Orbán Viktor fogorvosának az ügyei után, korrupt ügyei után kutakodott és nyomozott a Magyar Triatlon Szövetségben. És a Pétert meghurcolta a NER. Kirúgták a munkahelyéről, és utána mentek minden létező módon. És rengeteg Csögör Péterhez hasonló történettel találkozom, akik embereket semmiztek ki, családokat tettek tönkre, tanárokat rúgtak ki, közalkalmazottakat rúgtak ki, rendőröket rúgtak ki. Szóval, hogy jóvátételre vágyik ez az ország, bűnszervezettel nézünk szembe. Azt nem mondom, hogy be kell tiltani a Fidesz, mert nem mondok nyilván, tehát vannak szavazói, viszont azt mondom, hogy a Fideszt azt, hogy mondjam szép szóval, mondom kevésbé széppel, hogy politikai értelemben meg kell semmisíteni ezt a bűnszervezetet. Hát én ezt gondolom. És ebben nem szabad finomkodni, és nem szabad kesztyűskézzel bánni. Alapvetően a jogállam talaján maradva, a demokratikus versenyben maradva, és azt is gondolom, hogy ha majd a jövőről beszélünk, vagy már pontosabban a jövőről is beszélünk, hogy 2030-ban a Fideszt a parlamentből le kell váltani. És ezért is kell egyébként a Tisza mellett új régi pártoknak, vagy új pártoknak létrejönnie egy idő után, és versengeni, hogy a Fideszt onnan leváltsuk, és egy olyan új törvényhozása legyen Magyarországnak, ahol párbeszédképes, konstruktív, az alkotmányosság talaján álló, európai elköteleződésű, a nemzeti minimumokban hívő politikai erők legyenek. Szerintem ez a cél. Nem tartunk még itt. Tehát persze a rendszerváltás szerintem nem holnap fejeződik be, ez egy hosszú folyamat. Számomra akkor fejeződik be, amikor a magyar politikai életet meghatározó politikai szereplők között bűnszervezetek nincsenek. És ez remélhetőleg 2030-ban jön majd el. Hadd kapcsolódjak erre rá én is, mert elszámoltatás kérdés a szívügyem. Szerintem sok magyarnak szívügye ez a kérdés, és a kérdésedre az én válaszom, bár én egy radikális álláspontot képviselek, de egy nagyon-nagyon határozott nem. Sőt, én még odáig is elmerészkednék, hogy nem elég kemények. Nem elég kemények, és ennél még ezt sokkal keményebben is lehetne csinálni. És nekem volt is egy ilyen félelmem még a választások előtt, azóta ez már elillanóban van, de hogy volt egy ilyen félelmem, hogy mennyire gondolja komolyan a Tisza párt meg Magyar Péter ezt az elszámoltatás kérdését. Mert én őszintén azt gondolom, hogy nem csak a legfelsőbb szintig kell elszámoltatni, nem csak a főpolitikai vezetőket, hanem mindenkinek utána kell menni, aki ebben az elmúlt 16 évben bűnt követett el, gazdasági bűnt vagy politikai bűnt, és bizony ezeknek az embereknek szembe kell nézniük a tettei következményével. És mindenkinek azt üzenem, nem hiszem, hogy ebben a teremben sokan vannak, de
akik esetleg majd nézik a jövőben ezt a felvételt, hogyha egy picit is megsajnálják ezeket az embereket, mondjuk sokan voltak, akik már nem bírták nézni, ahogy a Súlyog Tamást ott a szőnyeg szélére állítják, és ott nagyon szomorúan, mint egy nagypapa ott áll, és aki unokái nem foglalkoznak vele tulajdonképpen. Jusson eszébe ezeknek az embereknek, akik sajnálatot éreznek, vagy azt gondolják, hogy túl kemény, amit a Magyar Péterék csinálnak, hogy az elmúlt 16 évben milyen ügyek voltak. És jusson az is eszébe, hogy a Fidesz, ahogy az Andris mondta, Fidesz hogyan bánt az ő politikai ellenfeleivel. Nem azokkal, akik bűnt követtek el, hanem olyan egyszerű állampolgárokkal, olyan emberekkel, mint Iványi Gábor például, olyan emberekkel, mint tényleg számtalan olyan például az elmúlt 16 évben, mindenkinek van ilyen ismerőse, akik nem is csak politikai ellenfelek voltak, de mondjuk egy sikeres vállalkozást vezettek, ami kellett valakinek, és azt el akarták venni, és nem akarta odaadni. Ment a NAV, ment a Nébik. Minden létező szervezetet ráküldtek annak érdekébe, hogy azt, hogy elvegyék tőle, ami az övé tulajdonképpen csak azért, mert az kellett nekik. És tényleg, ahogy az Andris is mondta, és szerintem talán a legnagyobb akadémikus ennek a témának Magyar Bálint, aki egy bűnszervezetről beszél, egy maffia államról. Ez tényleg így működött az elmúlt 16 évben. Szóval ez kell, hogy a szemünk előtt lobogjon. És félreértés ne essék, nem azért, mert ezeknek az embereknek bűnhődnie kell, és bennük van egy ilyen revansvágy. Nem ezért. Nyilván ez is jól esik természetesen. Akárhányszor mostanában találkozok fideszes politikusokkal, mindig mosolygok magamban, meg nem csak annyira magamban, de mindig az jó látni az arcukon, hogy nehéz helyzetben vannak, ez kétségtelen, ezt el kell, hogy ismerjem, de nem ez a fontos, a hosszú távú jövő szempontjából nem ezért fontos az elszámoltatás, hanem a társadalomnak az igazság érzete miatt. Van egy ilyen kimondatlan társadalmi szerződés a politikusok, kormány, politikai elit és az emberek között. Mégpedig az, hogy ti ránk bízzátok a vezetést, ennek az országnak a kormányzását, odaadjátok az adóforintokat, és ezeket az adóforintokat a legjobb tudásunk szerint arra fordítjuk, hogy nektek jobb legyen, állampolgároknak. És ez a társadalmi szerződés tulajdonképpen már elég régóta azért megbomlott Magyarországon, de az elmúlt 16 évben teljesen megsemmisítették. És az emberek azt látják, hogy amikor valaki ott van a politikai elitben, akkor semmilyen következménye nincs a tetteinek. Bármit megtehet. Bármikor bármit megtehet az ember, míg én, átlagos magyar állampolgár, folyamatosan szembe kell, hogy nézzek a hibáimmal. Aki pedig politikus, az bármit megtehet. És ez a fajta igazságtalanság, hogyha ezt nem tudjuk helyreállítani egy ilyen elszámoltatással, akkor soha a büdös életben nem fognak az emberek bízni abban, hogy azok a politikusok és az a politikai elit, akit megválasztanak, az valóban az ő érdekeiket fogja szolgálni. És ez hosszú távon ahhoz vezet, amit láttunk is, hogy az emberek teljesen elfordulnak a politikától és a közügyektől és a közélettől, és nem foglalkoznak vele, mert azt érzik, hogy nincs miért. És ezért annyira fontos, hogy ezt helyreállítsuk, ezt a társadalmi szerződést, bebizonyítsuk, hogy igenis vannak következményei tetteinknek, minden szinten, minden ember egyenlő, a politikus is el lehet számoltatni, és bizony őt is börtönbe lehet juttatni, hogyha olyat tett. Ez megért egy tapsot szerintem mindenképpen, és azt is tegyük hozzá, hogy emlékszünk azért, hogy 2002-ben, ugye, amikor először bukott ki a hatalomból a Fidesz, akkor is az MSZP nagy dérrel durramott, hogy na most jön, és Keller László államtitkár elég ilyen ilyen Andrássy út 60-as beütésű tekintettel, hogy ő majd akkor itt nagyon-nagyon meg fogja fingatni az első Orbán kormánynak. Ott ezüsthajó volt, meg egy Happy End Kft. Tehát tényleg ott meg gondolkodni kell, és ahhoz képest minisztránsok voltak, ami a NER alatt történt. Majd pedig ugye 2010-ben a rendkívül jóképességű Budai Gyula mondta, hogy na, Gyurcsányékat azt most kegyetlenül elszámoltatjuk, de annyira, hogy csak ne, és azt hiszem 11 feljelentés volt, ebből 2 volt, amit azt hiszem egyáltalán így pertárgyba vettek, és abból se lett az égvilágon semmi, meg közben rájöttek, hogy azért a Gyurcsány a NER-nek a Jolly Jokere. Tehát vele olyan szinten lehetett ijeszgetni, még 4 évvel ezelőtt is, emlékezzünk rá ugye a Miniferire, meg a Miniferis kampányra, hogy csak na. És persze lépjünk túl majd a kegyelmi botrányon, viszont azt tőletek is meg kell kérdeznem, mint az előző vendégünktől, a Dúl Szabolcstól is kérdeztem, hogy ti is ezt tartjátok a legnagyobb botrányának, illetve abból a szempontból, hogy a NER megrecsenésének a kezdete lehetett ez a kegyelmi botrány, mert ezt elég sok politikával mélyen foglalkozó ember azért állítja. Osszátok-e ezt a nézetet? Én abszolút.
Abszolút. Ugye annak idején ugye mi momentumosak ugye elsőként szerveztünk tüntetést, ugye mi követeltük Novák Katalin lemondását, majd azt követően ugye a Hősök terén a civil tüntetés, az valami egészen elképesztő tömegeket mozgatott meg. Szóval ott már érezhető volt az, hogy ez túllépett abból a buborékból, ami csak ellenzéki szavazókat érint. Nekem is voltak fideszes ismerőseim, barátaim, akik azt mondták, hogy ezt már nem kellett volna, és ez már túllépett, és voltak el is jött arra a tüntetésre. Szóval szerintem ez volt az igazi kiinduló pont a Fidesz recsenésnek. Jó, akkor ezzel nem tudok nyitát vétni, de nyilván ez egy olyan kérdés volt. Illetve azt még tegyük hozzá, hogy Gyurcsánynak az egy évvel ezelőtti önnyugdíjazása, azért az sem jött rosszul a rendszerváltásnak, ugye ezt elmondhatjuk, mert azért tényleg egy olyan fajta mumus volt, meg olyan stabilan volt rendkívül népszerűtlen, bár azért a Dobrev Klárnak sikerült tovább vinnie, mert ahogy a Gyurcsány visszavonult, egyből a Dobrev lett a legnépszerűtlenebb magyar politikus. Most nem tudom, hogy ki, lehet, hogy most már Lázár azért lassan le fogja hagyni. Tehát ez is egy fontos dolog volt, illetve a között viszont arra rá szeretnék kérdezni, hogy éreztek-e valami ellentmondást? Megmondom, hogy ezt hogy látom most a Momentumot, hogy ti, mint emberek, meg politizáló, meg aktív, meg proaktív politikusok eszméleten nagyot mentetek, de ugye közben maga a Momentum, mint a párt, úgy most a pályán kívülre helyezte magát igazándiból. Tehát, hogy van-e egyfajta ilyen ambivalencia szerintem, és ezt gondolom ti is érzitek, hogy nagyon fontos volt, amit tettetek, meg hogy félreálltatok a rendszerváltás útjából, meg mondjuk nem csináltatok olyan szinten hülyét magatokból, mint a kutyák voltak ugye itt az extra, de azért igen. De a DK is azért ugye nagyot ment ezzel, de legalább ugye annyit, az 1%-ot átvitték, úgyhogy állami támogatást még fölvernek valamennyit. Tehát, hogy az erkölcsi győzelem a tiétek, de a politikában kell egyfajta szervezetépítés, és erről szeretnék mindenképpen rákérdezni, hogy amit látunk, hogy jó, a Tiszának van egy soha nem látott mértékű felhatalmazása, 3,4 millió ember, 141 mandátum, több mint 70%-nyi hely az országgyűlésben, ez nagyon jó. Viszont van egy olyan ellenzéke az 52 fős Fidesz frakcióban, ami egy bűnszervezet, ahogy mondtátok, nehéz ezzel vitatkozni, és van egy teljesen szalonképtelen, 6 fős Mi Hazánk, ami szintén moszkovita, szintén Európai Unió ellenes. Tehát, hogyha itt épésszel megy valaki a szavazófülkébe, akkor azért nagyon meg kell gondolni, hogy most ez az alternatíva, hogy van a Tisza párt, és van két ilyen ellenzéki párt. Tehát azért is teszem fel ezt a kérdést, nagyon fontos lenne, hogy a Tiszának legyen európai ellenzéke, és például, ha a Momentumot mondjuk be tudnátok indítani így parlamenten kívülről, akkor ez nem lenne egy rossz dolog, meg nyilvánvalóan szükség lenne egy liberálisabb, vagy egy balközép, vagy szocdem pártra is, ha lenne megfelelő arc hozzá, meg megfelelő tehetség, meg munkavégzés, mert ugye munka nélkül a politikában nagyon ritkán lehet sikert elérni, talán ezt a kutyák elfelejtették az elmúlt egy évben, mert ugye tényleg ők teljesen hátradőltek, meg ugye a Kovácsot se lehetett látni már sehol. Szóval mik a terveitek, illetve hogy próbáltok meg, mert gondolom azért nem akartok nyugdíjba menni, meg akiknek így pörög a közösségi médiájuk, azok úgyse dőlhetnek igazából. Hát meg nyilván fontos is, amivel foglalkoztok, meg ti is érzitek ennek a súlyát. Kérem, hogy kicsit vázoljátok a terveket. Igen, ez kicsit ilyen politikai elemzős kérdés. Nagyon szeretem az ilyeneket. Jól végig lehet járni az összes szenáriót, különböző helyzeteket, hogy mi fog történni a következő 4 évben. Senki sem tud erre természetesen választ adni, hogy pontosan mi lesz itt, mert annyira képlékeny most jelenleg a magyar politikai helyzet, hogy bármi történhet a következő hónapokban. Gyakorlatilag én semmi nem lennék meglepődve tulajdonképpen. Valóban, ahogy mondod, van egy 70%-os Tisza, ilyen felhatalmazása és támogatottsága soha semmilyen pártnak nem volt demokratikus keretek között ebben az országban, de még európai országban sem. És ahogy mondod, a parlamenti ellenzéke a Tiszának az életképtelen gyakorlatilag. Annyit azért, vagy hát nem javítanék a helyzeten, de mert nem lesz tőle jobb a helyzet, de annyit módosítanék az általad elmondottakon, hogy a Mi Hazánknak szerintem komoly politikai lehetősége van azzal, hogyha azt a szélső jobbból jobbra tolódást végzi el, amit rengeteg európai szélső jobbos párt megtett. A Löpenéknek a pártja, az osztrák szélső jobb, a német AfD, a svéd Sverigedemokrata, a svéd demokraták, ezek mind szélső jobboldali pártok voltak, ugyanolyan szalonképtelen nácik tulajdonképpen, akik aztán elkezdtek szépen lassan betolódni
közép felé. Az középnek nem nevezném őket, de közép felé kezdtek el betolódni. És ezek nagyon-nagyon nagy pártok lettek. Sok országban ők vezetik a közvéleménykutatásokat. Németországban is, Ausztriában is, néha-néha Svédországban is, Franciaországban lehet, hogy jövőre egy szélső jobboldali elnöke lesz Franciaországnak, reméljük, hogy nem, de ennek sajnos fennáll a veszélye. Ugye mi hazánk előtt azért egy komoly lehetőség áll. És nyilván ezt ők is tudják, látják azt, hogy a Fidesz annak tulajdonképpen nincsen jövője. Én nem látom őszintén szóval, hogy a Fidesz ebből hogy fog felállni. Szerintem ezek után nem fognak tudni megújulni. Orbán Viktorral sem, és nélküle meg végképp nem. Szóval, hogy itt teljesen 22-es csapdájában vannak, ahol Orbán Viktorral lehetetlen a megújulás, és nélküle pedig nincs Fidesz tulajdonképpen. Szóval lehet, hogy valami új fog belőle kinőni, lehet, hogy majd a kereszténydemokraták életre kelnek, és életükben először megmérettetik magukat egy választáson. Szóval, hogy sok minden lehet a Fideszből, de szerintem Fidesz néven ez 4 év múlva a parlamenti küszöbért fognak küzdeni. És ez a mi hazánknak egy komoly lehetőség, ami komoly fájdalom, mert azért ismerjük ezeket az embereket, tudjuk, hogy milyenek, és hát rájuk hogy fogalmazzak, egy üvegvizet nem bíznék, nem, hogy az ország vezetését. Szóval, hogy ennyit a jobb oldalról, meg a szélső jobbról. Ami pedig a közép baloldalt, liberális oldalt most jellemzi, az tulajdonképpen nem csak az, hogy ugye parlamenti ellenzéke nincs, de hogy semmilyen ellenzéke nincs tulajdonképpen, mert a parlamenten kívüli pártok a Momentumon kívül teljesen szétestek. Teljesen szétestek. A kutyapárt az minden bizonnyal be fogja zárni a boltot, DK szintén be fogja zárni a boltot, a többiekről szerintem nem is érdemes nagyon szót ejteni, mert már is felejtettem, hogy hívják őket gyakorlatilag. Igen. Szóval hogy a parlamenten kívül sincs nagyon ellen. És ez nyilván nem maradhat így. Előbb-utóbb ez változni fog, és előbb-utóbb valamilyen alternatívája lesz a Tiszának. Én szerintem ez a baloldali liberális oldalról fog jönni ez az alternatíva. Én nagyon bízom benne, hogy ezt az alternatívát a Momentumnak fogják hívni. De ezt nem tudjuk megjósolni így előre. Az egészen biztos, ahogy most állnak ahogy állnak a számok, és amilyen a hangulat jelenleg a közéletben, ez nem most lesz. Szóval hogy ez szerintem még nem is idén lesz. Ez talán jövőre lesz legkorábban. Nyilván rengeteg kihívással fognak szembenézni Magyar Péterék, de egyelőre nagyon ügyesen csinálják azt, amit csinálnak, nagyon ügyesen kommunikálnak, és nem látszik, hogy bármennyire is megcsappanna az ő támogatottságuk. És ez akkor lesz életképes alternatívája a Tiszának, akkor lesz ellenzéke a Tiszának, amikor ők elkezdenek hibázni, vagy elkezdenek olyan kérdésekben megnyilvánulni, amik megosztóak. Viszont a megosztó kérdések csak akkor jönnek, amikor a prioritásokat kezelték. Az Európai Uniós forrásokat, az elszámoltatásnak a kérdését, a propagandának a beszántását, egy plurális médiának a létrehozását. És ez azért el fog tartani egy darabig. Amíg ezek nem történnek meg, addig ezekre a dolgokra fognak koncentrálni, teszem hozzá, nagyon helyesen ezekre a dolgokra fognak koncentrálni, és addig jogosan mondják azt, hogy ne haragudjatok, de most nincs időnk a Pride-dal foglalkozni, meg nincs időnk az életvégi döntésekkel foglalkozni, meg nincs időnk azzal, hogy 5 kulcsos adót vezessünk be, és milyen legyen az adópolitikája Magyarországnak. Nyilván lesznek adópolitikai kérdések, amik előkerülnek, de nem egy strukturális reform lesz. Én legalábbis nem ezt várom. Szóval, hogy ameddig ezek a prioritások, és nyilván 16 év Fidesz után bizony ezek kellenek legyenek a prioritások, addig szerintem nem lesz lehetősége más pártnak nagyon úgymond felemelkednie. Egész egyszerűen azért, mert az embereknek az lesz a prioritás, hogy ezek a dolgok kezelve legyenek. De ez amúgy teljesen rendben van, teszem hozzá, szóval ezzel nincsen baj, csak hogy én nem várnám azt, hogy most a következő hónapokban itt valami ellenzéki alternatíva lesz. De hosszú távon mindenképpen azt szolgálja az országnak az érdekét, hogy minél színesebb legyen a politikai élet, minél több párt legyen, ezért is támogatjuk azt, hogy egy teljesen arányos választási rendszert vezessenek be. Mert teszem hozzá, hogy azok után, hogy amiket elmondtam itt az elszámoltatásról, az EU-s forrásokról, a gazdaság helybe rakásáról, főleg a költségvetésnek a kiegyensúlyozásáról, ezek után szerintem prioritás sorrendben a választási rendszer jön. Egész egyszerűen azért, mert értelmezhető, arányos választási rendszer nélkül nem lehet plurális demokráciát megteremteni ebben az országban, és plurális demokrácia nélkül a szavazók mindig azt fogják érezni, hogy a legkisebb rosszra szavaznak. És szerintem ez nem egy jó állapot. És ezért bízom benne,
nem fűzök hozzá nagy reményeket, azért azt elmondom, de bízom benne, hogy egy valódi arányos választási rendszerre lesz Magyarországnak 2030-ra. És akkor 2030-tól lehet arról beszélni, hogy itt tényleg egy sokszínű paletta van. Addig nem hiszem, hogy lehet. Ami a kutyákat illeti. A 500 000 fiatal a változásért mozgalommal 2026 üveg ajándékpezsgőt, ingyen ajándékpezsgőt osztottunk ki május 9-én. Ugye az ingyensor ígéretére sikerült rálicitálnunk, és akkor innentől kezdve át is vettük a kutyáknak a helyét a magyar közéletben. Nem volt nehéz. Úgyhogy ennyit róluk. A Fidesszel kapcsolatban csak Németh Balázs jutott eszembe, amikor a megújulásról beszéltél, hogyha ki, ha nem ő, ugye, mint a körülbelül legtöbbet szereplő és legtöbbet magából bohócot csináló fideszes politikusra kell gondolnom. Meg most ez a véd vonal, vagy mi az, amivel ők most ugye kijöttek itt Kocsis Máté után szabadon? És pont ezen gondolkoztam, hogy itt a Harcosok Klubja, meg a DPK, meg itt egy újabb ilyen bohóc szervezet vagy intézmény, ami teljesen röhely egyébként, és így semmilyen szavazót nem fog visszahozni a Fidesznek, sőt, vinni fog. Meg hát egészen vicces, hogy próbálnak bebújni egyébként a saját szavazóik mögé, tudják, hogy elszámoltatás vár rájuk, tudják, hogy felelősségre vonás vár rájuk, és akkor próbálják azzal riogatni egyébként most a saját szavazóikat, hogy majd elveszik az ő vagyonaikat is a tiszások, ugye, mert fideszesek, hogy ez kiveszi be, hát nem tudom. Úgyhogy egészen szánalmas szintre süllyedt szerencsére a Fidesz. Oké. Ami 2030-at illeti, bocsánat. Akkor sikeres szerintem egy ország hosszú távon, hogyha minden szintjén az életnek, meg a létezésnek versenyhelyzetek vannak, amik a győzteseket, vagy az éppen hatalmon lévőket arra motiválják, hogy a legjobbat hozzák ki magukból. Egy versenyhelyzet nélkül egy kormányzó párt ellustul, eltunyul, és hibát hibára halmoz, mert nincs mitől tartania. Ilyenek a járadékvadászok a gazdasági életben is, Mészáros és Mészáros Kft., meg a Tibor cég, ugye nincs versenyhelyzet, megkapnak minden pénzt az állam bácsitól, és ezek exportra képtelen, saját lábokon megállni képtelen szervezetek, cégek, vállalkozások. Nem adnak hozzá valójában a magyar GDP-t. Úgyhogy ebből számomra az következik, hogy egy idő után Magyarországnak meg kell találnia a plurális demokráciához vezető utat. Egy idő után. És ez a kérdés, amit most felteszel itt nekünk, akik egyébként egy Momentum nevű parlamenten kívüli pártnak vagyunk a képviselői, olyan szempontból okoz fejtörést, hogy per pillanatban a pártpolitizálásnak nincs tere. Nincs rá most szükség. Van egy 70%-os felhatalmazású, kvázi konszenzusos kormányzat, és szerintem most az a feladat, csak a saját nevemben tudok beszélni, hogy például én a saját feladatomat most mondjuk 2 dologban látom, 3. Az egyik az, hogy a politikai üldözöttekért alapítvány rakjon le az igazságügyi miniszter asztalára egy jóvátételi csomagot. Azok a magyar honfitársaink, akik küzdöttek a rendszerrel szemben, véleményt nyilvánítottak, és meghurcolták őket politikai alapon, ugye már erről beszéltünk például Csögör Péter tekintetében, ezek a magyar honfitársaink kapjanak jóvátételt. Kérjen tőlük a régi rendszer nevében az új magyar állam bocsánatot, akiket anyagi kárért, azokat kompenzálja, kárpótolja őket, akiket kirúgtak a munkahelyéről, neki pedig szakmai jóvátételt nyújtson. Azok a mondjuk sajtó munkatársak, akiket üldöztek, bezárták, megvették kalapjaikat, üldözték őket. A számukra szerintem az a jóvátétel, hogy egy olyan új médiatörvényt alkot az új törvényhozás, amiben például az állami hirdetési pénzeket néző, hallgató és olvasó arányosan osztja szét az állam például. Ez fair. Ez teljesítményelvű. Tehát ilyen reformokra is szükség van. A bírósági szervezetrendszert meg kell reformálni, mert mi tudjuk a legjobban megint csak Csögör Péterrel, hogy a kúria, az ítélőtábla és sokszor a törvényszék az Fidesz által oda rakott fidesznyik bírókból áll, és ők ítélkeznek.
ezt meg kell szüntetni. Tehát, hogy a függetlenségét vissza kell adni a bíróságnak. Tehát ezek a jóvátétel részei, tehát az egyik feladat, én most ezen dolgozom egyébként nagy erőkkel, hogy ezt a jóvátételi csomagot azt mi benyújtsuk, ez törvényerőre emelkedjen, nyilván közösen az igazságügyi minisztériummal kidolgozzuk ennek a törvényszövegét, és adott esetben a vagyon visszaszerzés és védelmi hivatalon belül legyen egy olyan jóvátételi bizottság, ami elbírálja a hozzá beérkező kérelmeket, és egyszerűen van egy igazságtétel, és ez kell megint csak a magyar rendszerváltásnak, hogy ezek a magyar honfitársaink megkapják az igazságot, vagy elnyerjék az igazságot. Ez az egyik. A másik az, hogy nyilván azt is én feladatnak érzem, hogyha már beszéltél a közösségi médiáról, meg elérésről, hogy a maradék rendszerbontásról, a rendszer bűnöseinek a kérdésében az ember formáljon olyan politikai véleményt, ami egyszerűen nyomással van rájuk, és hatással van a folyamatokra. Amikor az országos rendőrfőkapitányt felkérdeztem, számon kértem azért, hogy lopják ki a vagyont, vagy viszik el menekítik ki a lopott vagyont, a lopott közvagyont a fideszesek, a rendőrség az mi a francot csinál egyébként? Tehát hogy van az, hogy a Guardian, meg különböző tényfeltáró újságírók megírják, hogy Bécsből, meg nem tudom, a kecskeméti repülőbázisról szállnak fel a gépek, és mennek Dubaj, meg más közel- vagy távol-keleti városok felé. Hogy van az, hogy a rendőrség figyel? Na ennek, ez 2,5 millió emberhez elért például ez a bejegyzés, és hát a rendőrség után a kommentbe alám elismerte, hogy ők már nyomozást folytatnak a vagyon kimenekítési ügyekben. Legalább ezt elismerték, de látom, hogy sokan, én is szkeptikus vagyok ezekkel kapcsolatban, de hogy ezeknek ezért van értelme, mert nyomást helyez intézményekre, hatóságokra, politikusokra, tehát ezt én fontosnak tartom, ez egy támogató funkció. Tehát a rendszerváltó kormányt támogató funkció, Molnár Áronnak nézzétek meg a Nemzeti Kulturális Alappal kapcsolatos küzdelmét, ott azért Vignyánszky Attila is például ugye visszavonulót folyt, meg sokan mások, a Hankó leszedésére vagy lemondására ment rá nagyon az Áron, de hát Hankó Balázs az, ha minden jól megy, akkor bíróság előtt fog felelni azért, mert a magyar közpénzt azt elherdálta. Hivatali visszaélés, csalás, Felső Zsülike. De, tehát hogy hashtag Felső Zsülike. Szóval ez a másik, és a harmadik pedig, amin dolgozom, illetve gondolkodom és tervezek, hogy a 500 000 fiatal mozgalomból és az ott összegyűlt emberek, energiák, influencerekből milyen olyan közéleti mozgalmat lehet tovább építeni, ami megint csak parlamenten kívülről sok szereplőt összefogva, közösséget szervezve ügyeket tematizál, amikkel a kormány nem feltétlenül foglalkozik, vagy nem veszi észre. Tehát ilyen kiegészítő jelleggel. Itt nem a támogatás, itt a kiegészítő jelleggel mondom ezeket. Kataadózási forma. Tehát legyen egy javaslata a parlamenten kívüli progresszív haladó szellemű szereplőknek is. A eutanázia, amit a Dávid képviselt például. Tehát, hogy legyenek olyan témák és ügyek, amik fontosak tudnak lenni még Magyarország szempontjából. Alkotmányozás. Olyan alkotmányozásra készül, remélem, a Tisza, ami egészen a fővárostól a falvakig bezárólag bevonja az embereket. Mert ezt mi magunknak harcoltuk ki, ezt a rendszerváltást. Magunknak. Tehát ezt nem a Szovjetunió összeomlása adta nekünk. Ráadásul, bocsánat, mi Washingtontól 60 pusztán át a Kremlig győztük le a mostani világ nagy autoritár vezetőt, mert ezek hárman, a Trump, a Putyin meg azon összefogtak, hogy hatalomban tartsák mi legyőztük. Tehát ez elképesztő erő, ami most a kezünkben van, és az alkotmányozás folyamatát azért tartom fontosnak, mert ha nem szeretnénk, hogy még egyszer előforduljon az, amit a Fidesz elkövetett rajtunk, akkor az a fontos, hogy bevonódjanak az emberek, átéljék, úgy érezzék, hogy az enyém. Én elmondtam a véleményet, hogy új magyar köztársaság létrehozásában részt vettem. És ebben a folyamatban nagyon fontosak lesznek szerintem a parlamenten kívüli mozgalmak, erők, pártok, stb. Úgyhogy én ezen gondolkozom most, hogy ezzel mit lehet csinálni, mert az influencer világ az nagyon érdekes, itt sokan közéleti szerepet vállaltak, nagyon sokan követik őket a fiatalok, és ez az utolsó gondolatom, hogy a fiatalok megérkeztek, jöttek, láttak, győztek a fiatalok, de nem kéne, hogy nem tudom, visszavonuljanak így az offline világba tiktokozni, hanem az kéne, hogy vegyenek a közéletben részt. És ehhez kulcsfontosságúnak érzem azt, hogy ez az influencer világ, aki egy ilyen közvetítő, egy kicsit ilyen tolmács, és tolmácsolja a politikát fiataloknak, ők megfelelően részt vegyenek ebben az új országépítésben, mert itt erről van szó. Nem rendszerpontunk most már, hanem országot építünk. Milyen jó, nem? Úgyhogy ezeket látom most fontos feladatnak
Lajos, neked mi az akcióterved? Egy pár gondolatot csak, hogy én hogyan látom az én jövőmet, vagy hogy milyen teret látok kinyílni. Már csak a származásomból fakadóan is azt gondolom, hogy a kvázi rendszerváltásnak az egyik legnagyobb áldozatai azért az én meggyőződésem szerint azért csak a hazai cigányság volt, és ők azok. Ugyanis, hogyha végignézem az országot, akkor látom, és elhelyezek magam előtt egy ilyen kvázi gombos tűket, hogy hol nincs például házi orvos, hol nincs vezetékes ivóvíz, hol nincs közművesítés, és hol ritkultak például a közlekedési járatok, hol nem épült az elmúlt 16 évben útfejlesztés, akkor csak azt látom, hogy azok a térségek azok, ahol leginkább roma származású magyar honfitársaink vannak, és én azt gondolom, hogy mivel a Tisza párt egy kvázi néppártként van apostrofálva, ezért számomra az igazi rendszerváltás akkor kezdődik, hogyha végre lenyúlunk ezen társadalmi réteg irányába, és őket valóban felemeljük oda, ahol kellene lenniük. És én látva az elmúlt 30 évet, azért engedjék meg nekem, hogy azért egy picit pessimista legyek. Hogy azért olyan sok mindent hallottunk és ígéretet kaptunk mi az elmúlt 30 évben, hogy szerintem okkal vagyok pessimista, és azt gondolom, hogy nekem talán ebben lehet majd feladatom, hogy végre azoknak a hangját is felerősítsem most, amikor végre elérnek a hangok, és nem csak a falaknak ütköznek, hogy elérnek a hangok oda is, ahova kell, hogy én ezeket az embereket és ezeket a társadalmi rétegnek kivívjam végre valóban az igazi rendszerváltást. Mert mégiscsak egy olyan térségből jöttem én is, ahol 8-10 településen, Európa szívében, a 21. században a mai napig nincs közművesítés, ahol a több ezer család a hátsó kertjébe engedi a szennyvizet. Én mégiscsak egy olyan térségből érkeztem, ahol 21. században, Európa szívében még mindig van egy olyan település, ahol nincs vezetékes gázhálózat kiépítve. Szóval én úgy gondolom, hogy ezeket az embereket kell, és ezeket az ügyeket kell még szerintem továbbra is képviselnem, és ha valóban megtörténik ennek a társadalom rétegnek a valódi rendszerváltása, megtörténik a felemelkedés, akkor lehet, hogy maradok otthon az én kis fóliáimba, és kötözgetem a paprikáimat. És próbálok érvényesülni. De mindaddig, amíg ez nem történik meg, addig én késztetést érzek, hogy ezeket az embereket képviseljem, és ezeket a társadalmi ügyeket egy magasabb piedesztálra emeljem. Pillanatra még vissza kell térnem az aranycsapathoz, ezt nem tudom kihagyni, én összeírtam azért a mostani Fidesz frakciónak a neveit, majd kérnék tényleg ilyen gyors reakciókat rá. Ugye egyrészt ott van Kocsis Máté, Lázár 1 évre ül be a parlamentbe, legalábbis azt mondta, Németh Balázsról már volt szó, Vitályos Eszter, ugye volt kormányszövő asszony, aki szintén nagyon-nagyon kikapotta a körzetébe, az előbb említett, és hát ugye büntetőügyi felelősségének lehet, hogy még a tudatában nem lévő Hankó Balázs, gondolom neked az egyik kedvenc politikusod Pócs János, talán ezt nem kell megindokolni. És hát a kifejezetten minőségi munkavégzéséről ismert Szentkirályi Alexandra is ugye ott lesz. Azért arra emlékezzünk vissza, hogy ő hogy kezdte, még ugye Tarlós mellett volt főpolgármester helyettes. Nem tudom, hogy emlékeznek-e egyetlen egy tevékenységre is. Mondjuk kitüntették ugye a pedofil Vicske igazgatót, igen, az sikerült, más nem nagyon, illetve neki sikerült a 2019-es önkormányzati választáson a Tarlósnak olyan szinten elcsesznie a kampányát, hogy kikapott ugye Karácsony Gergelytől, de kiderült, hogy például Tarlósnak nem volt Facebook oldala, és utána mérték meg, hogyha van Facebook oldala az öreg mérnöknek, akkor az egy 5-6%-ot hozott volna kapásból, és annyival kapott ki 6%-kal Karácsony Gergelytől. Tehát ő, és annyira ügyes volt, hogy ő volt a kampány felelőse Szentkirályi Alexandra Tarlósnak, tehát tulajdonképpen a politikai karrierjét megköszönheti neki Karácsony Gergely valamilyen szinten. Szóval ő is itt lesz, Szijjártó Péter, ugye, ami nagyon-nagyon fontos, és hát nem beszéltünk még ugye Szűcs Gáborról, aki a Megafonnál gyúrta ki magát, ez volt az edzőtábora, viszont azt
szeretném, hogyha kommentálnátok, hogy egy a szemünk előtt omlik össze ez a NER propaganda. Sajnos a Metropol magazin sem lesz többé kézbe vehető. Pedig milyen jó volt így metrózni, ugye? A Megafonból is kivonják a lóvét, ugye a Szeged ma megszűnt, Győrben is vannak problémák. Mennyire tetszik nektek ez a műsor? Ja, hát én imádom. Szóval, hogy tényleg én ezeket a híreket mindig olyan nagy örömmel olvasom, olyan nagy boldogsággal. Én azért megmondom őszintén, hogy, szóval, hogy örülök, tényleg, nagy szuper, nagyon jó, zárják be az összeset, de hogy nekem azért van hiányérzetem, megmondom őszintén, mert hogy szerintem a Fidesz vezetősége után a legnagyobb károkat ebben az országban a propagandisták végezték. Szóval, hogy amikor az elszámoltatásról beszélünk, akkor ők jönnek utána a sorban szerintem. Az a fajta hazugság, az a fajta gyűlöletkeltés, az a fajta uszítás, amit ebben az országban ezek elvégeztek, azok olyan helyreállíthatatlan károk keletkeztek a társadalmon, ami tényleg szerintem a legnagyobb bűne a Fidesznek az, hogy 16 éven keresztül mosták az emberek agyát, és hazudtak nap mint nap. És olyan feszültséget, olyan gyűlöletet keltettek ebben a társadalomban, ebben az országban, hogy azért nekem kicsit hiányérzetem lenne, hogyha ezek a lapok csak úgy bezárnának, ez kész. Aztán utána elmennének dolgozni az ilyen... Hogy hívták a kedvenc propagandistádat az Origónál? Kovács András, igen, ő volt az, ugye 17-ben bementél hozzá, és hát megelőzted a korodat. Hát az 22-ben, 23-ban nagyot szólt volna. Az most, az elmúlt 1-2 évben az óriásit ment volna. 17-ben felháborodtak még a liberális újságírók, és hogy lehet ilyet csinálni? Egészen elképesztő. Na mindegy. Szóval hogy ezért lenne egy kicsi hiányérzetem, de természetesen örülök azért nekik, hogy bezárnak. Ami pedig az aranycsapatot illeti, szerintem, hogy ezek bementek pofozózsáknak a parlamentbe, hát már az alakulőülésnél az összeset kiosztotta a Magyar Péter. Szóval ezt is nagy élvezettel nézem, bár azért miniszterelnök talán egy kicsit már kezd sok lenni, de én ettől függetlenül nagyon-nagyon örülök neki. De ugye egy embert nem mondtál viszont, frakcióvezető urat, Gulyás Gergelyt, és én azért is emelem ki a Gulyás Gergelyt, mert hogyha őt nem ítélik el valamiért, aminek azért megvan az esélye, azért valljuk be, mert azért ott volt már egy jó 10 éve ott van a frontvonalban, ha őt nem ítélik el valamiért, akkor szerintem neki van egyedül esélye ebből a csapatból arra, hogy rehabilitálja magát, és maradjon a közéletben. Az összes többi az lutri. Semmi esélye. Szerintem a Gulyás Gergelynek még van esélye, úgymond visszajönni, mert neki van azért egy ilyen európér arca. Nyilván itt senki nem szereti, hát én sem szeretem, de én ezt most ilyen politikusként azt mondom, hogy talán még neki van esélye, a többi ők szerintem szóra se érdemesek. 2 nevet viszont még a Gulyás Gergelyen kívül elfelejtettem említeni, csak itt a Szűcs Gábor Megafonnál ugye lejöttem az ösvényről. Takács Péter, ugye államtitkár úr, és hát a rendkívül megnyerő és nagyon hiteles Tuzson Bence igazságügyi miniszter, akiről megtudhattuk azt is, hogy a Szőlő utcában ugye kiskorú sértett nem volt. Tehát azért ez tényleg elképesztő, hogy valaki ilyen szinten lejáratja magát, szarrá verik a körzetébe, pestiesen fogalmazva, és mégis beült ilyen katasztrófa turistának, vagy nem is tudom minek, de hogy döbbenetes. Én annyit írtam le magamnak így jegyzetként, hogy szerintem azért vita felett állhat az, hogy ez a legirritálóbb frakció 1990 óta, ami a parlamentben így megalakult. Bocsánat, egy dolog, esküszöm, átadom, de hogy utána még Tuzson Bence bemegy a bizottsági ülésre, ott pöffeszkedik, telefonozik, miközben beszél a miniszterelnökséget vezető miniszter, és egy az egyben azt mondja, hogy hát ő nem ezt mondta, nem ezt mondta, hogy nem volt kiskorú sértett. Szóval egészen elképesztő ez a stílus, hogy igen, konkrétan, de hogy ő tagadja a mai napig, mert ők ugye abban a világban szocializálódtak, hogy bármit letagadhatnak, mert a 500 milliárddal kitömött propaganda után azt fogja mondani, amit ők mondanak, ezért mindegy, hogy mikor hazudtolják meg saját magukat. De ennek a világnak most már vége. Hála a Jóistennek. Számomra egyik legkielégítőbb képsor az a mozgó lépcső volt. Takács Péter megy le a mozgó lépcsőn, ugye egy bevásárlóközpontban, és az szép volt. És remélem, hogy ebből nagyon sok ilyen van, még csak éppen valamiért nem látjuk, mert ez az egyik legnagyobb büntetés, tudjátok, hogy nem mernek kimenni az utcára. Azért az rossz lehet. Tehát itt megkérdezném tőle, hogy megérte?
ezért a 16 évért, hogy nem mersz kimenni az utcára, mert beszólnak, leköpnek, vagy még rosszabb, csak nem tudom. Tehát, hogy ugye Szent Király is megkapta a magáét. Hát igen, ő egy nagy bűvész annak, hogy hogyan kell összekötözni kezeket, meg ugye szájakat betapasztani, és a csomagtartóba berakni embereket, tehát ő még erről lett egyébként híres. És ezt hívják konstruktív ellenzéknek, ezt a frakciót. Tehát ugye ezt ők így címkézik, hogy itt Szijjártó Péter, Lázár János, Pócsi János, Hankó Bács, ez a konstruktív ellenzék. Az, hogy egy jó pontot adnék Rogán Antalnak, nem fogtok megtapsolni érte, de egy jó pontot adnék, mert ő azt találta mondani ugye a Telexnek, hogy ő nem megy külföldre, tehát ő marad itthon. Úgyhogy hát akkor annál könnyebb, bátor, annál könnyebb lesz akkor majd a hatóságoknak őt előzetesbe vinni, és utána a bíróság elé állítani. Azért ő azok között van, akik abszolút a főbűnösei ennek a rendszernek, és ott van a helyük, és örülök annak, hogy ő nem menekül a felelősségre vonás elől. Vagy valami olyat tud, amit én nem, és nem fogok neki örülni, de azt hittem egyébként, hogy ők menekülni fognak, és valami távoli orosz, nem tudom, szibériai birtokra mennek el. Ja, bár oda mondjuk nem pihenni szoktak menni, hanem más időtöltésből. Szóval ez volt nekem egy ilyen érdekes információ. De ebből a frakcióból többen vannak azok, a Szijjártó Péter is ide tartozik, a Lázár János is ide tartozik, aki olyan mesés vagyonokra tett szert. Ők annyit loptak. Gulyás Gergelyről ilyen bizonyítékai nincsenek, hogy neki kastélyai lennének, meg a feleségének 500 milliós profitot termelő honlap nélküli cégei. Tehát, hogy róla ilyen infóink nincsenek. De ezeknek az említetteknek biztos, hogy bíróság előtt van a helyük, úgyhogy nem fognak sokáig Fidesz frakciótagok maradni. Úgyhogy ilyen szempontból a megújulás az ki lesz kényszerítve, így államaparátus által. A propagandisták, igen, az egy más dolog. Én javasoltam egyszer egy olyat 2021-ben, hogy a foglalkozástól el kéne tiltani azokat a propagandistákat, akikről sorozatosan sajtóhelyreigazítási perek mondják ki, hogy tudatosan és szándékosan hazudnak. Akkor is nagy felháborodás volt, tehát volt az origós akcióm, oké. De úgy voltam vele, hogy akkor most nem megyek be keménykedni, hanem akkor javaslok egy törvénymódosítót, hogy egyszerűen írjuk bele a törvénybe, a BTK-ba egyébként, hogy nem tudom, tudatos álhírterjesztés, bűncselekménye, büntetés, foglalkozástól eltiltás. Ahogy egy rendőrt is eltiltunk, hogyha nem tudom, elfogad kenőpénzt, akkor fogjuk, és eltiltjuk, nem? Tehát elítéli a bíróság, és eltiltja a foglalkozásától, vagy egy életre, vagy 5 évre, vagy 10 évre. Ugyanezt csináltam volna, vagy csinálnám a propagandistákkal is. Utolsó gondolat, hogy igen, köszönöm, hogy azért az a híres neres pénztárca, az most nem annyira nyílik ki. Tehát a propagandistákat, meg a médiáikat nem nagyon tartják életbe, meg lélegeztetőgépen a Lölőjék, meg a Tiborcék, úgyhogy ezt egyébként öröm látni, hogy szétesik az egész kártyavárként, és nincs propaganda. A TV2 az nem mondtam egy csúnyát, tehát hogy az behúzta fülét, farkát, hogy leszedett mindenkit a képernyőre, akit nem nagyon szerettünk, az most egy hibernált állapotban van, az Origo az löki a hülyeséget, de hát ezek össze fognak omlani, mert ugye nem lesz sem állami támogatás, sem pedig fideszes donor általi szubvenció, mert azok viszont menekülni fognak, vagy elveszítik a vagyonukat. És mi lesz különben az Indexel? Mert ugye mai napig is azért vezető portálnak számít olvasottság tekintetében, amit én nem értek, de sajnos ez ettől még így van. És ugye, hogyha már azt mondtad, hogy tényleg nettó propaganda tevékenység, hát ők hozták le az AI által megkomponált 600 oldalas Tisza adócsomag, és ugye ezt emlékezzünk vele, hogy teleplakátolták vele még plusz az országot, és amit mondott a miniszterelnökséget vezető mostani miniszter, hogy egy mesét nem lehetett elindítani a gyerekének a YouTube-on, anélkül, hogy ez a szar propaganda ne ömöljön rá. Tehát, hogy igazándiból az ennek is utána kéne menni, és amit még mondtatok, hogy minden bűnnek utána menni, hogy Rogán második feleségét se felejtsük el, aki még ugye mai napig egyfajta brandként viseli Rogánnak a vezetéknevét, hogy ott is ugye a Sarkakatával van ez a cégük, ott semmit nem lehet kimutatni, hogy mi a tevékenység, a honlapjukat a kutya nem nézi meg, illetve az oknyomozó újságírók nézték meg maximum, és elképesztő milliárdokat tettek ők is zsebre, két ilyen NER aranyásó hölgy. Tehát, és hány ilyen van még, amiről nem tudhatunk? Tehát ez azért egészen elképesztő. Rengeteg, nagyon sok, és ugye beszélgettünk arról, hogy legalsóbb szintekig az elszámoltatás.
Hát én azért elővenném ezeket a polgármestereket, és akik még mai napig is, ugye hiába megtörtént a kormányváltás, azért még mindig sanyargatják a helyi lakosokat, és valamiért revansot vesznek, és üldözik a ellenzéki szereplőket, akik segítettek bennünket a kormányváltáshoz. És a választások éjszakáján a második pezsgőt azért tartogattuk, hogyha kiesik Pócs János, és felbontottuk. Mert azt követően valamiért valahogyan csak visszatették. Nekem meggyőződésem, hogy ez egy tudatos lépés amúgy a Fidesztől, hogy ilyen véres szájú, másodvonalas képviselőket rakott a parlamenti patkóba. Hát képzeljék el, hogy ez a Pócs János eljött a saját lakásomra. Ott készítette a videót a fóliáim előtt, és talált 2-3 embert a településről, akit valamiért úgy nyilatkoztak, hogy ahogy nem kellett volna, sőt, bement a polgármesterhez is, aki másnap elnézést kért tőlem is, és azt mondta, hogy összevágták a videót, szóval ez a Pócs János. És sajnos mi nem tudunk semmit tenni ezzel kapcsolatban, mert pont a Fidesz megváltoztatta, egy olyan törvényt hozott, hogy nekünk sokkal jobban kell tűrni az ilyen dolgokat, és hiába akarjuk őt feljelenteni, mivel közszereplőnk vagyunk, így nekünk sokkal többet kell tűrni. Még akkor is, hogyha eljön a saját lakásom elé, és mindent kitalál rólunk. Hát nem lesz egyszerű, az biztos. Viszont elkezdtem gondolkodni még ilyen kiesett pártokra. Hát volt ilyen párt, hogy Jobbik, még valaki talán emlékszik rá, és ugye a Vona is elég hamar bejelentette, hogy hát az asztaltársaságként működő 2RK sem fog indulni a választáson. Gondolom, hogy azért Magyar Péter kifújta a nehéz levegőt ilyenkor. Azért egy dolgot ne felejtsünk el itt, akik ugye, bár Vona Gáborék is ugye bejelentették a nem indulásokat, de szerintem, sőt, nem szerintem, a Momentum mozgalom volt az egyetlen, aki választások előtt hónapokkal bejelentette, egy évvel, sőt, mi nem csak, hogy bejelentettünk, hanem tettünk is érte. Ezek az emberek számomra nem volt áldozatvállalás és visszalépési gesztus az, hogy választások előtt 2 héttel bejelenti valaki, hogy ő nem indul. Ellentétben azzal, aki egy éve bejelenti, sőt, minden energiáját, anyagi forrását, aktivistáit arra áldozza fel, hogy itt valóban kormányváltás legyen. Az MSZP is ugye milyen későn hozta meg ezt a döntést, összehoztak még valami márciusi pártértekezletet, és akkor nagy bölcsen kitalálták azt, hogy jó, akkor nem indulunk, de például Hiller István elindult egyéniben. Nekem a tanárom volt az eltén, és egy kitűnő történészről beszélünk, egy értelmes emberről. Ráírtam, hogy tanár úr, legyen már olyan szíves, hogy ne álljon már itt a rendszerváltás útjában, minden szavazat számít, pihenjen már le. És nem válaszolta a Messenger üzenetemre, pedig olyan jó lett volna, jót akartam, főleg az országnak, de hogy mégis azért vannak furcsa emberek, hogy ezeket nem nagyon tudjuk így hova tenni. Szóval akkor azt mondjátok, hogy igazándiból, hogyha lesz itt újból visszaút a parlamentbe, ahhoz azért mindenképpen a Momentumnak van meg az a fajta mondjuk országos lefedettség, meg olyan fajta arcok, például ugye ti is, akik itt ültök, akik ennek tudnak egy lendületet adni. Viszont tényleg, hogy itt is szétnézünk, van most ez a túlzott talán megelégedés, illetve van ez a szalmaláng lelkesedés, ami ugye a fiatalokra is sok szempontból jellemző, hogy itt is lehetnénk nyilvánvalóan többen, de ugye tudjuk, hogy hosszú hétvége van itt a pünkösd, nem sokára, és nehezen már ilyenkor így az embereket bevonni, pedig marha fontos lenne, hogy tényleg személyesen találkozzanak, akár veletek is, és más megnézni élőben egy ilyen beszélgetés, ez olyan, mint egy koncert élőben, vagy otthon mondjuk megnézni a tévében, nem ugyanaz az élmény, de mégis kicsit így van ez a testpettség, vagy ilyen atomizáltság, hogy nehezebben tudunk így mozogni, vagy tenni azért, hogy közösségi élményeket gyűjtsünk, pedig szerintem, ha valami közösségi élmény volt, akkor ez az április 12-et, soha nem felejtjük el ezt az ünnepet, ezt az eufóriát, mi volt Budapest utcáin. Hát ez semmilyen ilyen élményünk szerintem nem volt. 90-ben senki nem ünnepelte így az MDF-et mondjuk, vagy ilyesmi. Jó, hát nyilván kevesebb szavazatot is kapott, de hogy nem volt egyszerűen ilyen Magyarországon a rendszerváltozás óta, ami most történt. Én pont így képzeltem el egyébként ezt a 12-ét, ez az utcafesztivál, és én kint voltam, a Lánchídon együtt voltunk egyébként végig Lánchídon 2 órán át, aztán Batthyány téren 3 órán át, nem tudom, hajnali 3-ig. Pont így, hogy így vonulnak random az emberek, ugye rengeteg fiatal maradt akkor fent, ugye másnap azért munka volt, de buszok nem tudtak közlekedni, a rendőrök nagyon előzékenyek voltak, nagyon kedvesek voltak, mindenkit hagytak szórakozni és ünnepelni. És hát aztán volt még ugye május 9, ami egy egészen más jellegű, egy sokkal ünnepélyesebb, ugye sütött a nap, tehát aranyban úszott tényleg minden ott a Kossuth téren, tehát ez egy elképesztő élmény volt. És az a rendszerbontó, sőt már március 15,
ugye az is egy több százeres esemény volt. Aztán rendszerbontó nagy koncert, április 12, május 9, tehát ezek olyan tényleg felejthetetlen, életünk végig velünk maradó emlékek maradnak, hogy nagyon örülök, hogy megéltem. És akkor ez csak reakció rád, hogy nyilván az emberek egy idő után azért nyilván vágynak egy picit pihenésre is, meg picit úgy kizúmolni. Nyilván Netflix, tehát hogy ezt mondtad, én sem nézek semmilyen, tehát már mióta nem nézek semmilyen sorozatot, te jóisten, de hogy most is tényleg az van, hogy a párommal is a Dúl Szabolcsot nézzük még este, tudod, mert vagy a Tölgyesi Pétert, és akkor ez van, mert szeretnénk, mert a Magyar Pétert nyilván megnéztem napközben, mert azok nyilván rövidebbek, stb. Csinálom közben a saját dolgaimat, és akkor este meg egy jó Tölgyesi Péterrel levezetjük a napot. Tehát most ilyen a politika, aztán a nyár az valószínűleg most azért egy ilyen sokkal, nem is tudom, üdébb lesz, meg egy nyugodtabb, szabadabb Mondjuk, ahogy lesz. Magyar Péter mozgását nézzük, én azért... A kormánynak, hát most a kormány Igen. az más kérdés, meg nyilván az elszámoltatás frontjain nagyon kell menni, de hogy kollektíve, tehát társadalmilag azért picit azért most azért lehet ünnepelni, meg picit úgy szabadabbnak lenni. A Pride nekem érdekes lesz, hogy ez a Pride ugye júni 28, talán 27, 29, nem tudom, hogy ez is egy tök más Pride lesz, ugye tavaly az egy tömegdemonstráció volt a szabadság védelmében, most meg a szabadságot ünnepelheti majd megint a főváros, meg a magyarság ezen a Pride-on. Tehát szerintem az lesz még egy ilyen nagy össznépi találkozó. Reméljük nem tiltják be. Amúgy most viccelődöm, de hogy azért ez kihívás lesz szerintem a Tiszának és az új kormánynak, mert hogy azért mégiscsak az van, hogy most jelenleg van egy hatályos jogszabály, ami alapján nem lehetne megtartani a Pride-ot. És ahhoz, hogy ez... Tavaly is volt, persze, igen, nyilvánvalóan, tavaly is volt egy ilyen jogszabály, de mondjuk a pécsi Pride szervezője ellen indítottak eljárást, meg a Karácsony Gergely ellen is indítottak eljárást, nyilván nem vezettek sehova, de akkor is ez megtörtént. Szóval... Hát de... Számomra ez egy kérdés. Szerinted hatályon kívül helyezik? Mert szerintem ez nekik azért egy kihívás lesz, mert akkor nyilván most a Fidesznek az állapota, meg a Fidesznek a gyengesége miatt talán kisebb ez a veszély, de hogy eddig ebben nagyon-nagyon óvatosan fogalmaztak. Mindig elmondták, hogy persze ez lesz, meg mindenki szeressen, ahogy szeretne, meg mindenki úgy gyülekezik, ahogy akar. Vagy ezt ilyen explicit módon nem mondták ki, hogy igen, eltöröljük a gyülekezési törvénynek azt a passzusát, meg módosítjuk úgy az alaptörvényt, hogy a gyermekvédelem nem a legfelsőbb helyen van, hanem egyenlővel az összes többi alapjoggal, ahogy annak lennie kell. Szóval, na mindegy, szerintem ez érdekes lesz, lehet, hogy én vizionálom ezt túl, és simán eltörlik, azt nem foglalkozik vele senki, meg fogjuk látni. Amit még itt a bevonással kapcsolatban akartam mondani, hogy szerintem ez egy természetes folyamat azért, hogy így volt egy választási kampány, mindenki nagyon érzelmileg benne volt ebben az egészben, és most azért kevésbé fognak a politikával foglalkozni az emberek. Nyilván most még a kormányalakítás után, még az első pár hónapban azért lesz egy ilyen intenzív időszak, szerintem ez a nyár ez más lesz, szerintem nem lesz uborka szezon, talán először a magyar modern politikai történetben nem lesz uborka szezon, hanem végig lesz politikai tartalom, végig lesz Netflix. De hogy utána azért azt gondolom, hogy az emberek így kicsit elfordulnak megint a politikától. És ezért ez valahol természetes, és így van jól. És még egy dolgot akartam, csak hogy a Lánchíd kapcsán eszembe jutott egy ilyen kis színes, hogy amikor kint voltunk a Lánchídon, ugye mi mentünk át a Batthyány térre, a Deák térről, a Momentum eredményvárójáról, a Tisza eredményvárója, és ugye volt nálunk egy nagy hangfal, pont a Gergely Bálint, a 17. kerületi Momentumos képviselőnk, meg elnökünk, vitte ezt a nagy hangfalat, és akkor megálltunk a Lánchídon, hogy a régi idők emlékére foglaljuk el a Lánchídot, és csináljunk itt egy bulit. És akkor ott buliztunk egy másfél-két órát, nem tudom, sokat, megálltak az emberek, jöttek, köszöntek, gratuláltak, stb. És akkor jöttek a rendőrök, jött 5 ilyen kis furgon. És már nézem, hogy na hát akkor most megint le kell ülnünk, össze kell kapaszkodnunk, már felkészültünk arra, hogy itt ilyen szemmelás, és oda jönnek, és így elnézést, képviselő úr, hogy így meddig terveznek bulizni, mert hogy így menne a forgalom, meg ilyenek. Hát mondom, nem tudom. Jó, csak kérdezem nyugodtan, csak arra figyeljenek, hogy nem ásszanak nagyon fel a hídra, mert az veszélyes, de amúgy jó szórakozás. De nem ezt vártam, mert már készítettem itt az igazolványomat, hogy igazoltatás, meg izé. Szóval igen, nagyon más volt a hangulat április 12-én éjszaka. Még egy gondolatot, ha szabad, hogy egyik ilyen nagyon régi barátom, nagyon rég nem találkoztam el, és május 9-én megint, ő egy ilyen úszóedző, egy nagy darab kigyúrt állat, és így
beszélgetünk picit a politikáról, és akkor mondja nekem, Steve-nek hívják, István Steve, és akkor mondja nekem, hogy hát ő egészen addig fogja követni a politikát, ameddig ezeket bíróság elé nem viszik, és amíg az elszámoltatás végben nem ment, és utána őt nem érdekli tovább. És hogy szerintem az fog történni, itt ez a ki mennyire vesz részt a politikában témában, hogy az én politikai tapasztalatom az, hogy a kegyelmi ügy előtti években körülbelül úgy 800 000, 1 millió ember volt, aki úgy napi-heti szinten követte a közéletet. Kb. Ezt ugye akkori Index olvasottságából tudom, meg úgy nagyjából ugye híradások, stb. Kb. Ennyi volt. Tehát ez van 7,8 millió választásra jogosult személy, és ebből mennyi ment el? 6 millió körülbelül szavazni? Lehet, hogy picit több. És én azt várom, hogy most nyilván 5 millió ember érdeklődik mondjuk napi szinten a politikai iránt. Ez vissza fog esni, de nem arra az alacsony szintre, mint volt régen. Tudjátok? Tehát szerintem valahol a kettő között meg fog állni. Szerintem lesz most mondok valami, egy jó 2 milliós választói közeg, akit érdekelni fog a következő években a közélet, a politika, mert úgy érzi, hogy ezt kiharcolta, részt akar venni, bele akar szólni, kommentel, megoszt, nézi, elmegy a gyűlésekre, stb. Tehát, hogy valahol a kettő között megáll, és az már sokkal jobb állapot. Ez nem lesz, hogy mindenki az országban szinte politikáról fog beszélni, mert ez egy rendszerváltás volt, irdatlan volt a tét, elegük volt az embereknek, ez nem lesz, és ezt nem is várhatjuk. Majd a választások előtt, majd 30 előtt, majd megint aktívabbak lesznek, de a két választás között szerintem sokkal többen fognak még így is politikával foglalkozni, és ennek nagyon örülök, hogy a politikus vagyok, tehát azt szeretném, hogy ez így legyen, és még valami, hogy végre szexi politikusnak lenni. Azért ezt is így nehéz így megélni, hogy végre olyan emberek vannak vezető posztban, akik jó emberek, tisztességesek, kulturáltak, jót akarnak, szolgálni szeretnének, és úgy visszaadták a politikának, vagy visszaadtuk, ha szabad ilyet mondanom, a politikának a méltóságát, semmi baj. És azt szerintem jó dolog, mert az az ország azért vereségre van ítélve, ahol a politikusról az első benyomás volt, hogy lopcsal hazudik. Nem? És ez volt eddig. Tehát azért az úgy problémás. Úgyhogy most ez totálisan megváltozott. Úgyhogy hülyék lennénk otthagyni a politikát. Most, amikor ilyen lehetőségek vannak. Köszönjük szépen. Szerintetek is jobb akkor ránézni mondjuk Forstoffer Ágnesre, mint Kövér Lászlóra? Én mondjuk azért azt hozzátenném, hogy én ebben a székügyben egy kicsit jobbra hajlok. Szóval szerintem szép volt az a régi szép, ez új vasalószék, nekem nem tetszik. Volt most a Facebookon egy ilyen nagyon vicces beszólás, hogy jó, hogy nem akar arra a székre ülni, amit a Kövér telefingott ennyi idő alatt. Amit meg akarok tőletek kérdezni, mert ez is ilyen pszichológiai töltetű kérdés, hogy azt veszük észre, hogy a Fidesznél abból a szempontból a saját bukásuk nem volt rájuk hatással, hogy ugyanúgy hazudoznak folyamatosan. És hogy ez tényleg olyan, mint a drog, hogy nem lehet róla leszokni a hazugságról, vagy olyan szinten már a pórusokba beleépült, hogy nem is veszik észre. De most csak egy ilyen klasszikus hazugságot hadd mondjak nektek, ugye, amikor most a legutóbbi Insta videójában, onnan még nem vagyok letiltva, a Facebookról már, amit én kontrollos lettem, engem doktor miniszterelnök úr egyből off volt, a Szandi is off volt, Szentkirályi, ez azért fáj, és a Tuzson Bence Facebook oldalát sem láthatom, ennyivel szegényebb az életem. De ugye itt azt mondta az Orbán itt, amikor átvétel, és nagyon meg volt elégedve magával, hogy a nemzeti kormány távozott, a nemzeti, és liberális kormánya van Magyarországon. Mind a kettő egy iszonyú nagy hazugság, tehát a Fidesz meg a nemzet. Voltak itt a bejövetelnél kérdeztés, hogy miért vagyok magyar t-shirtben. Pontosan azért, mert nekem például ez egy nemzeti ünnep volt április 12-e, ahogy május 9-e is, és én is ezt az eufóriát szeretném magamban még tovább fenntartani. Megérkezett a Fakner pólóm, és igaz, hogy egy hónapot kellett rá várni, mert annyi rendelés volt a US Péternek a webshopjából, hogy sokat kellett rá várni, de hogy az ember ünnepen, és igenis, hogy azt Magyar Péter is nagyon jól csinálta, hogy nagyon intenzíven használta a nemzeti szimbólumokat, ugyanis az nem a Fideszé. De ezt még mai napig nem fogják föl, és tényleg a megsemmisüléshez egyenes út az, ahogy Orbán kommunikál, meg magát lenemzeti oldalazza. Katasztrófa, de tényleg ez, mint az Escobar mondta volna magáról, hogy ő a nemzeti oldal Kolumbiába. Tehát döbbenetes. Én örülök annak, hogy ilyen kommunikációt folytatnak amúgy, szóval nekem nincs hiányérzetem ebből a szempontból, hiszen szinte ez vezetett a bukásukhoz is, és ugye folyamatosan a megosztó politikát folytatták, megosztó politikai attitűddel, politizált
váltak nemzeti liberális, és itt is ugyanezt a hibát követi el, szóval már itt is megosztani próbál, vagy magát beskatujázni ismét abban a nemzeti oldalba, hiszen pedig soha nem volt se nemzeti, se családbarát nem volt, hiszen számtalan olyan megnyilvánulásuk volt, ami ennek az ellenkezőjét vetíti vissza. Szóval nekem ebből a szempontból nincs hiányérzetem, hogy ők ezt a politikát folytatják, és szerintem ezért sem tudnak majd megújulni, és ez vezet valójában a bukásukhoz, és szerintem kár is szinte beszélni róla, hiszen az ő napjaik, hónapjaik azok meg vannak számlálva e tekintetben. És ahogy itt szerintem Dávid mondta, vagy András, hogy 2030-ra a bejutási küszöbért fognak küzdeni, és ez fogja őket oda vezetni, pont ez a megosztó politika, hogy ebből nem tudnak kitörni. Szerintem amúgy nincs más választásuk. Szerintem mi az alternatíva? Elmondják, hogy hazudtak az elmúlt 16 évben? Kiállnak a nagy közönség és azt mondják, hogy hát ez lehet, hogy nem volt igaz, meg az sem. Meg amúgy volt kiskorús értet igaz, hogy éveken keresztül azt mondtuk, hogy nincsen. Meg amúgy nem is jelentett ránk veszélyt Ukrajna, meg amúgy nem is volt veszély a háború. Szóval nem látom, hogy mi az alternatíva, hogy nem mondhatnak igazat. Mert hogyha igazat mondanak, onnantól kezdve azt a maradék szavazóbázis is elvesztik, mert azok meg magukra néznek, és azt mondják, hogy ezek végig hazudtak nekünk. Szóval egész egyszerűen nincs más alternatíva, mint ebben a tévképzetben, ebben a valóságtagadásban létezni, ami amúgy nagyon nehéz lehet nekik. Nem sajnálom őket, félreértés ne essék, csak azért nehéz lehet, mert most már nincs nekik ott a többség, aki így hátra néznek, és így mondanak, amit is hátra néznek, és így azt látják, hogy igen, egyetértenek velünk emberek, hanem mindenki ott van szemben, és azt mondja, hogy rohagy meg, hazudsz. És az 500 milliárdos propaganda sincs ott, aki megerősíti ezeket a hazugságokat. Egyedül maradtunk, Tibor, mint a régi klasszikus idézve. Szóval nem nagyon van más választásuk, mint hazudni. Ugye a Lajos is mondja, ez lesz a végük, ez lesz a lassú kimúlásuk oka, de az alternatíva gyors kimúlás lenne. És egy pillanatra nekem is a András kedvenc fideszes politikusát kritizálnom kell, a Gulyás Gergelyt, mert neki már az volt... Ja, bocsánat. A kettőtök együtt. Tiéd a Rogán, értem. Hát azt lehetett észrevenni a Gulyás Gergelyen és ezeken a kormányinfókon. Egyrészt ugye elképesztően unalmasak voltak ezek a kormányinfók, főleg a Lázár után nagy volt a váltás, de saját hazugságait is már unta. Tehát látszott, hogy unja a hazudozást, saját magát, amikor megunja az ember saját magát, azért nagyon rossz állapot különben, amikor magunkat unjuk, de látszott az arcán, hogy ezt ő se hiszi el meg, hogy olyan bullshiteket kell tolni, a legképtelenebb baromságokat kell elmondani, amit tényleg már csak a fideszes injekciósok vesznek be. Voltak egy páran, de azért a gondolkodó emberek semmiképpen. És ebből kifolyólag is, hogy ez nagyon nehéz. A másik, amit meg kell kérdeznem, gondolom, hogy a kedvenc műsorotok az a Bayer Show a Hír TV-n, és ugye ennek volt a vendége a Kövér László, és ugye ő odáig jutott el ebben a alternatív valóságban. Szerintem ő most így a csúcs. Tehát így a Csomolungmára ő jutott föl így elsőként. A legnagyobb abszurditás, hogy a sátánisták szavaztak tulajdonképpen a Tiszára. Nem gondoltam volna, hogy az ennyi sátánista van, 3,4 millió. És én meg szeretném kérdezni, hogy ugye akkor ti is azok vagytok ezek szerint. Szoktatok egy kecskét áldozni, vagy ilyen, van-e ilyen hobbitok, hogy most esetleg erről lehetne beszélni, ez egy újdonság lenne mindenképpen. Hát amúgy most egy picit a viccet félretélve, mert kecskét amúgy szerintem te szoktál vágni, Lajos, nem? Nem? Csak disznót. Ja. Okay. Viccet félretéve, hogy ez már régóta eszembe jut ez a kérdés, és soha nem tudok rá válaszolni, hogy melyik a rosszabb? Amikor valaki tudja, hogy hazudik, vagy amikor valaki ebben a teljesen alternatív valóságban él. Mert a Kövér László az a helyzet, hogy volt szerencsém a Laci bácsihoz egy párszor, ugye házbizottsági ülésekre mindig én jártam, először mint frakcióvezető helyettes, aztán mint frakcióvezető, és én így relatív sok időt töltöttem el vele így ellenzéki politikusként. És nekem meggyőződésem, hogy ő elhiszi. Szóval, hogy ő az az ember a Fideszben, kevesek egyike, aki tényleg elhiszi azt, amit mond. Ő ezt halálkomolyan gondolja, amikor arról beszél, hogy itt sátánisták jutottak hatalomra, és ez segítette ő. Ő ezt teljesen komolyan gondolja. Teljesen komolyan gondolja. És ez nagyon, nagyon ijesztő, teszem hozzá. De hogy amikor a Tuzson Bence ott bemegy, és szemrebbenés nélkül hazudik, ő tudja, hogy hazudik. A Rogán tudja, hogy hazudik. A Gulyás Gergely nyilván pontosan láttuk rajta minden egyes kormányinfon, hogy tudja, hogy hazudik. A Kövér László az nem. Ő nem. Ő tényleg elhiszi, ő tényleg átéli, ő tényleg ezt gondolja a világról. Neki olyan okfejtései voltak ilyen házbizottsági üléseken, meg volt ez a másik nagy kedvenc megbeszélésem volt a Európai Tanács előtti frakcióvezetői eligazítás.
te is voltál, amíg parlamenti képviselő voltál, és el nem vették a mandátumot. Ezeken. Ott, ahol Orbán Viktor elmondja a világról a gondolatait, csak egy kicsit ilyen szabadabban, meg kicsit őszintébben végigmegyünk ugye az Európai Tanács napirendjén, és akkor ott elmondja, hogy mi lesz a magyar álláspont. És akkor lehet kettőt kérdezni. És akkor viccesen válaszol. És itt Kövér László is néha megszólal, és itt is emlékszem, ilyen hosszan kifejtette, hogy egy ilyen világmegfejtést adott arra, hogy itt mindenki elárulja Magyarországot, és hogy mennyire egyedül vagyunk, és itt harcolunk a nemzeti szuverenitásért. És tényleg elhiszi ez az ember. Szóval nagyon szomorú, meg abszolút teljesen. Szóval, hogy ő tényleg, ő az, most már nem akarom hosszan beszélni, mert tényleg régóta beszélek Kövér Lászlóról, és nem akarom. Szerintem amúgy a Fidesz alapvetően szerintem a legtöbb fideszes politikus nem homofób, hanem egy ilyen politikai... Szájer József biztos, hogy nem homofób. Politikai érdekből emelték fel ezt az LMBTQ témát, és támadták az LMBTQ közösségnek a tagjait. Kövér László a 100% homofób. Szóval ő utálja, egytől egyig. Ő mondaná, ő utálja az összes buzit. Szóval, hogy így tényleg, de tényleg. Na mindegy, befejeztem Kövér Lászlót, mert már nem szeretném többet látni én se. Viszont egy kulisszatitkot meg kell, hogy osszak önökkel. Van azért 17. keleti informátorom, és ugye hát Dunai Mónika, aki azért nem kicsit bukott április 12-én sokunk örömére. Ugye azt tudnotok kell, hogy a Porcsáron majdnem kétszer annyi szavazatot kapott, 39 000 valahány, és Mónika 20 000-nél megállt, bár az is nagyon sok, ahhoz képest, hogy megnézzük, hogy milyen képességekkel bír a hölgy. Minden esetre a fideszes megújulás jegyében Kövér Lászlót hívta meg a kerületbe. Lesz majd egy ilyen fejtágító, zárt körű, sajnos nem tud oda mindenki bemenni, de én kértem, hogy valami hangfelvétel vagy bármi jöjjön már, mert szeretnék okosabb lenni, tehát hogy tényleg, hogy mit fog megfejteni. De most gondoljunk bele, tényleg ők így akarnak megújulni, és hogy szegény Mónika is egy buborékban él, és Kövér Lászlóval jön majd, a nagy megfejtővel megfejti majd, hogy mi történt Rákosmenten, és ennyi sátánista lett? Mi történik itt? Mi folyik itt Gyöngyösön, ugye, ahogy ezt szokták kérdezni? És az utolsó kérdés, aztán a közönségnek átadjuk a kérdések feltevésének a jogát. A szuverenitásról beszéltél, és azért a NER egyik legvisszataszítóbb, legundorítóbb emberéről, a szuverenitásvédelmi hivatal vezetőjéről, Lánci elvtársról az egy pár szót ejtsünk már. Én úgy gondolom, hogy neki is azért valamilyen szinten a büntetőjogi felelőssége, meg a vagyonosodás, gondolom tudjátok, hogy milyen vagyonnal bír ez a drága úriember. Hát azért azt hiszem, hogy neki sem lehetnek könnyű estéi vagy nappalai, reggelei. És ő olyan szinten volt a NER-nek ez a legvisszataszítóbb, legfenyegetőbb, legrémisztőbb vasökle, ami tényleg így egy ilyen időutazást tett lehetővé, hogy valamilyen szinten az ávósok azok nagyjából így működhettek mondjuk az 50-es években, ahogy ez a Szuhi, meg hát ott volt a 3x3-as horvát elvtárs is mellette. Tehát ez valami egészen döbbenetes volt, és tényleg ezen már röhögni se volt az embernek kedve, mert ilyen félelmetes volt az egésznek a fellépése, meg ahogy elkezdték a független sajtót kőkeményen fenyegetni, meg egzisztenciálisan ellehetetleníteni, mert nyilván ez volt a szándék, meg ugye itt volt ez a kussoltatási törvénytervezet is, amire már ugye egy nagyon nagy tüntetés szerveződött bő egy évvel ezelőtt. Valami AVH-s ballonkabátot is kiakasztottak az ő hivatala elé egyébként, ezt jelezvén. Mi készültünk rá, tehát tavaly, amikor bejelentették az vagy azt, tehát a fideszes AVH-t, a Szuverenitásvédelmi Hivatalt, akkor mi készültünk arra, hogy ez az ember, meg ez a hivatal, ez itt elvihet különböző személyeket, állampolgárokat, bezárathat intézményeket, és igazából csak fenyegetőzött. Tehát az volt számomra meglepő, hogy ott tehát sokkal durvább volt a Fidesz valójában az új AVH létrehozatala előtt, tehát, hogy kirúgások azután már nem annyira voltak. Tehát, hogy ő itt fenyegetőzött, meg a Transparency International-et csesztette, meg a Telexnek beszólt, meg a 444-nek, de hogy úgy mindig nézett olyan nagyon ilyen szigorúan mogorván, aki szemüvege mögül, és így közben mindig ott sétált egy ilyen félvér kislánnyal egyébként, aki nem tudom, hogy a nevelt lánya, vagy valaki, mindig láttam ott az utcán sétálgatni, mindig olvasta közben a telefonját, közben egy mellette ez a szegény kislány. Szóval, hogy úgy teljesen szánalmas lett a végére ez az egész. És mondom, mi készültünk rá, főleg a politikai üldözöttekért alapítvánnyal, hogy itt komoly fenyegetés, meg komoly idézős terror jöhet, és arra nekünk meg kell lennie a válaszunknak, de aztán ez nem jött.
ettől még sóval be kell hinteni, és ez meg is történt ugye az első intézkedések egyikében, ezt mi nagyon vártuk, a vagyonosodását meg elmondta, tehát hogy az ember az is pont odavaló, mint az összes többi. Ez volt akkor a belterjes beszélgetés, és akkor adjuk át a szót a közönségnek, hogy kissé külterjessé váljon. Ne olyan legyen, mint Kövér Lászlónak a fóruma lesz majd pár hét múlva. Én is mindig féltem régen. Azt szeretném kérdezni, mondtátok, hogy mindenki legyen elszámoltatva, tehát ne csak a fő politikusok, hanem a alatta lévő szinten. És erről valahol olvastam valami olyasmit, vagy valaki mondta, hogy ez gyakorlatban nagyon nehéz lesz kivitelezni, mert a bíróságoknak, ha minden bíróság, ugye kell a polgári pereket is vinni, meg mit tudom én, tehát nem tudom, hova fogják ezeket leosztani, de hogy egyszerűen fizikailag, ha ezeket mind tárgyalnák, akkor nincs annyi kapacitás, mert akkor le kéne álljon az összes per, ami nem ez, hogy ezt hogy lehet, tehát hogy ez szép dolog, hogy csinálják meg, de hogy valóságban lehet, hogy ezt nem lehet megvalósítani, mert egyszerűen nincs annyi bíróság. Én ugye nem vagyok se jogász, se bíró, ha esetleg nem tudták volna, de nyilván nem ismerem a rendszernek a részleteit, szóval nem tudom, hogy mekkora kapacitása van a bíróságnak az ilyen ügyek tárgyalására. Én azért nem gondolom, hogy ez 10 000 ember lenne. Szóval így szerintem ez egy sok százas nagyságrend, nyilván az is egy terhet ró a bíróságra, de én speciál ráérek, szóval szívesen kivárom a végét, őszintén szólva. Én azt hallottam, bocsánat, hogy számosította is ezt valaki, hogy azt hiszem, most nem akarok hülyeséget mondani, hogy évente, 3000 per tud menni, és hogyha ez megvalósulna, amit mondtátok, hogy mindenki, akkor az még plusz 2000 lenne egy évbe. Tehát valami ilyen óriási megnövelt. Na mindegy. Igen, szóval, hogy szerintem ami fontos, az a vagyonvisszaszerzés és védelmi hivatalnak a mielőbbi felállítása. Feltételezem, hogy a Tisza berkein belül már 1 éve, 1,5 éve folynak azok a előkészítések, azok a tényfeltárások, amik be tudnak majd azonnal menni és csatornázódni ide a hivatalhoz, hogy ez megtehesse utána a feljelentéseket a rendőrségnél. És a rendőrség, meg utána a nyomozó ügyészség, hogyha megfelelő nyilván függetlenség, meg politikai kontroll alá kerül, akkor utána már különböző kényszerítő intézkedéseket alkalmazhat a bírósági ítélet végéig, mert abban teljesen igaza van, hogy a bírósági ítélet azért idő lesz, tehát hogy évek fognak eltelni egy nagy perben, de addig is például a különböző számlamozgásokat le lehet tiltani, hogy azt már le is tiltotta egyébként több bank, addig is előzetes letartóztatásban lehet helyezni különböző fideszes politikusokat és oligarchákat, tehát hogy ezek a büntető eljárás megindulásával, ami a gyanúsítástól már megkezdődik, ezek foganatosíthatóak. És szerintem ez a fontos. De abban ez egy jogos felvetés, hogy itt több 100, adott esetben több 1000 büntetőperről beszélünk. Nyilván lesznek olyan perek, ahol lesz 50 rangú vádlott is, tehát hogy rengeteg vádlottja lehet majd ezeknek a pereknek. Emellett fognak folyni majd a különböző parlamenti vizsgálóbizottságok, ahol látni fogjuk ezeket a politikusokat grilleződni. Tehát ez szépen össze fog forni. Én számítok, hogy ezek több éves műveletek lesznek. De szerintem ami fontos, hogy azonnal intézkedések, kényszerintézkedések, számlabefagyasztások, a vagyonnoknak az azonnali zárolás, a záralávétele, köszönöm szépen. Szerintem ezek a legfontosabbak. És a vagyonvisszaszerzési hivatalnak a felállítása. Én remélem, hogy itt megvannak már a megfelelő személyek és emberek ennek a vezetésére, megfelelő nyomozó jogkörökkel, hatáskörökkel lesz majd felruházva, és már a rendőrséget be kell csatornázni. Tehát a rendőrség meg az ügyészség eddig ugye mit csinált? Elfordította a fejét. Most már odafordítja a fejét, meg az erőforrásait a fideszes bűnök feltárására, akkor az egy másik helyzet lesz. Úgyhogy én azért bizakodó vagyok. Főleg, hogyha bocsánat, még megszerz, hogyha Pétert visszaveszik a rendőrséghez, mint gazdasági főnyomozó, vagy a vagyonvisszaszerzési hivatalhoz. Na, ilyen emberek kellenek egyébként oda, pontosan.
Akkor ide jövök. Én vagyok a Csőgör Péter. Hát kicsit reflektálva a hölgynek a felvetésére is. Ugye először, amivel kezdeni kell ezt az egészet szerintem, az az ügyészségnek a helyretétele, főleg a nyomozó ügyészeké, mert gyakorlatilag a fővárosban dolgozó, hát egyébként a vidéken is, ügyészeknek hát azt mondom, hogy a jelentős részét bilincsben kell elvinni. Mégpedig azért, mert azért az a szintű hivatali visszaélés, ami a részükről történt, az igazándiból egy az egyben a megteremtője volt az Orbáni diktatúrának. Tehát, hogy értsük a jogászoknak a felelősségét, és vannak itt bírók, rendőrök, de a legnagyobb felelőssége mégis az ügyészeknek van, hogy ő nélkülük, az ő hathatós közreműködésük és félrenézésük nélkül azokban az ügyekben, ahol a NER érintett volt, mint elkövető, és azokban az ügyekben, ahol az ellenzék volt érintett, mint elkövető, ott meg szigorúan felléptek a joggal ellentétesen is akár, hivatali visszaélve szintén, hogy ott meg folyjanak eljárások, és ugye ez lement a rendőrségig, NAV-ig, és aztán föl a bíróságig. Nyilván ugye a NER-es ügyekben meg nem volt bíróság, mert a bírósághoz vádemelés kell. Most ha az ügyészség nem emel vádat, már pedig ugye a nyomozó ügyészség tud vádat emelni, akkor nincs ügy a bíróság előtt, és azt láttuk, hogy gyakorlatilag nincs ügy a bíróság előtt, és a Völner Schadl perben is a legfontosabb embert, a Rogánt meg a társait hagyták ki, és gyakorlatilag csak addig a burokig mentek el az ügyészek, ameddig nagyon-nagyon-nagyon muszáj volt. Szóval ez, ahol kezdeni kell, és amíg nem látjuk a nyomozó ügyészeket bilincsben elvinni, addig azért ott kell tartanunk a szemünket a rendszerváltáson, mert én úgy gondolom, hogy addig nincsen nem tud lenni rendszerváltás, mert ugyanis ott kezdődik, hogy ezek helyett az egész nyomozó ügyészséget, de titkárnősig, a fővárosi nyomozó ügyészséget, a központi nyomozó főügyészséget, meg a budapesti regionális nyomozó ügyészséget, az tényleg a takarítónőig fel kell szántani. Tehát, hogy ezeket a jogászokat, akik ott dolgoznak, mert ügyésznek ne nevezzük őket, azokat valahova szét kell porlasztani az országba, de ezeknek a helyét ezt ki kell pótolni. Ugyanígy a bíróságoknál azért ott lényegesen kevesebb nersevik van, de hát mit tudom én, mondjuk a PKKB meg a Budapest környéki törvényszék az teljesen elesett, tehát hogy ott nagyon nem születtek olyan ítéletek a milyen politikai ügyekben, ami lényegesen ne lett volna befolyásolt a NER által. De mindegy, egyébként ott is a bíróságoknál is nyilván a kapacitást növelni kell, az ügyészségnél a kapacitást növelni kell, a börtönöknél a kapacitást növelni kell. Mondjuk az megvan egyébként, ott annak a stadionok, amiket remekül át lehet alakítani börtönné. De most ezen nevetünk, de ez hót komoly, tehát hogy nincsen annyi hely. És a másik dolog, hogy egyszerűsíteni kell tehát nem szabad abba a hibába beleesni, hogy mindent elkezdünk peresíteni, meg mindenben büntetőeljárást indítunk, mert olyan vége láthatatlan hosszúságú lesz, hogy egész egyszerűen a következő választásig gyakorlatilag 0 darab ítélet fog születni. Tehát a létező legegyszerűbb eljárásokat kell megindítani, amit hamar az ügyészség vádat tud emelni, és hamar a bíróság fel tudja dolgozni. Az ilyen nagy perekbe elkezdeni belemenni, az egy hót öngyilkosság, mert egyszerűen nem jutunk a végére soha. Említettétek, hogy 49. rendű vádlott is lehet. Lehet. Csak az ilyen nagy pereket az föl kell darabolni picire, ami fogyasztható a bíróságnak, mert egész egyszerűen a bíróságra megérkeznek mit tudom én, 500 adriányi aktával, egy adria ugye 300-400 oldal, akkor azzal nem tud mit csinálni a bíró, át kell magát rágni, mindegy, ez nem, ebben a hibában ne essünk bele.
Aztán a másik ugye az, hogy az egész NER az gyakorlatilag bűnszervezet volt. Na most a Fidesz alkotta a NER-nek a lényegét. Én azt mondom, hogy ugye, illetve nem én mondom, a BTK mondja, hogy a bűnszervezetben való részvétel az önmagában egy bűncselekmény, egy törvényi tényállási elem. Tehát ha most itt logikusan végig gondoljuk a dolgokat, nem marad a Fidesz a parlamentben, mert egyszerűen nem lesz benne képviselője, mert az összes embert el kell onnan vinni. És ez tényleg komoly, hát gyakorlatilag ott nincsen olyan ember, aki mondjuk a bűnszervezetben való részvételen kívül is ne követett volna el bűncselekményeket. Hát most jó belegondolunk, már csak a közveszéllyel fenyegetés, ugye a háborús úszító plakátok, meg a nem tudom én. Én is tettem egyébként ezekben is feljelentést, ugyanígy tettem feljelentést a kegyelmi ügyben is, ugye az összes érintettel szemben megtettem a központi nyomozóügyészségen a feljelentést hivatali visszaélés miatt, hiszen ez nettó hivatali visszaélés, amit csinált a köztársasági elnök, mert az, hogy ő neki nem kell indokolni, és az ő saját meggyőződése, de ezzel a jogával nem élhet vissza. Tehát, ahogy egyébként Múcsi Zoltán szokta mondani, hogy mindenkinek joga van hülyének lenni, de ő bántóan visszaélt ezzel a jogával, és hát nem csak ezzel a jogával, hanem egyébként a szokásjoggal, meg a jognak a alapvetéseivel is. Aztán miket írtam még itt föl magamnak, hogy ja, hát a közveszéllyel fenyegetés, rémhírterjesztés, ja, hát gyakorlatilag ennyit akartam itt, ja, meg ugye Hír TV, meg a Hír FM, hát ez a két olyan csatorna még maradt, amelyik nem vette észre, hogy itt rendszerváltás volt, és továbbra is ugyanúgy folyik rajta minden. Én nagyon jókat szórakozok, mostanában nagyon sokat hallgatom a Hír FM-et, az autóba ülök, akkor az szokott menni, mert nagyon jókat lehet rajtuk derülni. Úgyhogy javaslom mindenkinek. Úgyhogy hát köszönöm, ez csak ilyen hozzászólás volt, de nem tudom, mi a véleményetek róla, azt még megkérdezhetem, hogy legyen belőle kérdés. Kerek volt még. Köszönjük szépen. Abszolút. Szerintem elfáradt. Még egy utolsó kérdést, úgy láttam, hogy van. Ha időn túli vagyok, akkor vissza tudom tartani. Sőt, több is lenne, hogy az egyik kérdés az nyilvánvalóan a jogalkotás és a rendcsinálásnak a viszonya, ami én azt hiszem, hogy bonyolultabb, mint amit a sajtóban fel lehet könnyedén dolgozni. Nevezetesen nagyon sok olyan jogszabályt hozott a Fidesz, amit ki kell nyomlálni azelőtt, mielőtt az effektív eljárásokra sor kerül. De azt gondolom, hogy ez csak időkérdése, amíg az a folyamat, ami most április 12-én óriási iramban elindult, ez megy tovább. Én inkább egy Momentum, mint párttal kapcsolatos kérdést tennék föl, ha nem haragszanak. A Fidesz rendkívül sokat tett azért, hogy a liberális szót a leggonoszabb szitokszóvá tegye, körülbelül olyan stílusban, mint a 20-as évek elején a korai hortizmusban, amikor, most nem akarom mondani, egyházak, stb. A szabadosság, a joggal való visszaélés, az erkölcstelenség szinonimait nem használta. Én ezt most azért szeretném megkérdezni, mert nyilvánvalóan a Tisza pártnak a sikere pont abból volt, hogy nem azt tette föl, én most személyesen mondom, tehát az én felfogásom szerint, hogy a liberális, illiberális vitát nem nyitotta ki. Nem az volt a lényeg, hogy erről beszéljünk, hanem arról, hogy milyen az a rendszer, amit meg kell dönteni. De attól függetlenül a kérdésem, tehát gyakorlatilag ez, hogy a liberalizmusnak a helyretétele a társadalomban, ez napirenden van-e a önöknél, vagy mikor vehető napirendre? Elnézést, ha túl hosszú lettem volna. Köszönöm. Nagyon jó a kérdés szerintem. Ugye az fontos kihangsúlyozni, hogy a Tisza párt az nem egy hagyományos párt.
az egy rendszerváltó párt volt, amely azért jött létre, hogy ezt a feladatot beteljesítse. És innen logikusan következik az, hogy valójában ők nem gondolnak semmit a jó értelemben. Nincs ideológiai a pártnak. Egy gyűjtő párt, ami összeszedte azokat az embereket Magyar Péter szervezésében, akik végre tudják hajtani ezt a rendszerváltást. Csak nagyon ügyesen csinálták, hogy ön is mondta, nagyon ügyesen csinálták azt, hogy kikerülték az ilyen jellegű ideológiai vitákat, és nem mentek bele ebbe a Fidesz által nagyon szépen megásott gödörbe. De most, hogy ennek vége van, és most, hogy megtörtént a kormányváltás, és folyamatban van a rendszerváltás, nekünk liberálisoknak vissza kell szereznünk a liberális szót. Nekünk ez feladatunk. Erre kimondott tervünk nincs, szóval nincs egy ilyen stratégia, hogy lesz a liberális szó újra jó. Nincs ilyen Make Liberalism Great Again programunk. Viszont azt tudom mondani, hogy ahogy eddig, én a továbbiakban is bátran fogom vállalni azt, hogy liberális vagyok, és amikor valaki megkérdezi, hogy én milyen pártban politizálok, meg milyen értékeket képviselek, akkor ez az első szó, ami eszembe jut, hogy én liberális vagyok, és ezeket az értékeket és ezeket az embereket szeretném most is, meg a jövőben is képviselni. És szerintem vagyunk egy páran így. Andris jobban szereti a progresszív szót. Lajos, te milyen szót szeretsz? Igen. Lajos inkább középen van, szóval nyilván a Momentum is azért egy gyűjtőpártként indult, teszem hozzá. Szóval mi is azért úgy indultunk, hogy a rendszerváltást szeretnénk végrehajtani. Ezért nálunk is azért elég sokféle ember megfordul, valaki centrista liberális, nálunk sok például ilyen jobb liberális van, aki gazdaságilag tartja magát nagyon liberálisnak, és ebben vannak is néha konfliktusok. De hogy szerintem ennyi a feladatunk igazából. Szerintem bátran kell használnunk ezt a szót, nem szabad tőle megijednünk, és soha többet senkitől nem szabad elfogadnunk, hogy ezt valaki szitokszóvá akarja tenni. Nagyon elszaladt az idő, de hát jó társaságban az általában röpülni szokott. Azért ez nem olyan, mint mondjuk az MSZNP-nek volt a 15. kongresszusa annak idején. Azt szeretném kérni, hogy egyrészt senki ne váljon a politikussá, de hát akik itt vannak, azokat biztos, hogy ez a veszély annyira nem fenyegeti, és az úriembereknek a közösségi oldalát érdemes követni. Tartalmasak, izgalmasak, kraftosak is. Hát most a mai posztod az szerintem az nagyon tökös lett, hogy így mondjam. És ha kérhetem, akkor persze a kontrollt is kövessék, mert mi is jövünk föl, mint a higany, most már 190 000 fölött vagyunk a YouTube-on. Egy éve, amikor itt beszélgettünk, 20 000-nél volt a kontroll, ezt ne felejtsük. Köszönjük szépen, de ez önökön is múlik, és a Facebookon is most már azért 163 000 fölött vagyunk, úgyhogy ezek szép dolgok. De olyan oldalakat, amelyek tényleg valódi tartalmak, egyedi tartalmak, ahogy járjátok a vidéket, és onnan beélőztök, vagy akár kész anyagokat vesztek föl. Nem beszéltünk róla, de Dávidnak az egyik legnagyobb ilyen interjúja szerintem Győzike apjával volt. Azt mindenképp nézzék meg. Szerintem jóval irritálóbb a fiánál, ami azért nem kis teljesítmény. Hát meg ugye az egyik, a Control YouTube csatornáján az egyik legnézettebb videó az, amikor eljött a stábotok velem országot járni. Így van. És egy hosszabb videót csinál. Onnan jött az ötlet, hogy YouTube-ra is csinálunk hosszabb formátumú videókat, mert előtte mindig csak ilyen 4-5 perces Facebook videókat csináltunk, és akkor utána találtuk ki, hogy akkor mi is csinálunk ilyen 20 perces YouTube videókat. Mindenki nagy örömére. Szóval nézzék azt is, nem csak a Facebook csatornám. És aminek még azért nyilván szeretek reklámot csinálni, hogy vannak valódi újságok, valódi tartalommal, ilyen a HVG, ilyen a Magyar Hang, vagy akár a Magyar Narancs is, és engedjék meg, hogy lezárásként felolvassak ilyen nagyon szép gondolatot Szabó Andrea, a szociológusnak a publicisztikából, aki azt vetette papírra néhány héttel ezelőtt, hogy a választási forradalom legfontosabb tanulsága az, hogy a magyar társadalom akkor, amikor a legnagyobb bajt érzékeli, amikor már a szakadék szélén áll, képes megmozdulni és képes változást választani. 2026. május 9-e ezért egyszerre remény és figyelmeztetés. A harmadik rendszerváltás lehetősége megnyílt, de beteljesíteni csak akkor tudjuk, ha az új hatalom emlékszik arra, honnan kapta az erejét. Nem pusztán a parlamenti mandátumokból, nem a győztes pillanat mámorából, hanem abból az egységes, de a fiatalok által különösen megtámasztott társadalmi akaratból, amely kimondta, elég volt a romlott hatalomgyakorlásból, más, tisztességesebb országot akarunk. A felhatalmazás történelmi, ennél csak az új hatalom felelőssége a nagyobb.